Szép jó reggelt, vagy napot, vagy estét kívánok mindenkinek. Planta Kivica vagyok, Isten áldjon mindenkit, aki itt van ma reggel velem. És hát úgy döntöttem, hogy a tegnapi fantasztikus kriptó családi összejövetel, ami Szegeden volt, ilyen szűkebb családi körbe, 130-40-en voltunk, nem tudom hányan voltunk. Már lassan nem volt szék. Annyira jó hangulatban zajlott, és ez a kriptó közösség, ez valóban egy család, és bízom benne, hogy ez a család egyszer egy bolygót átölelő család lesz, és végre megszabadulunk az elnyomóktól, meg azoktól, akik csak a félelmet folyamatosan keltik az életünkbe. És pár nappal ezelőtt megjelent ez a videó, nem is tudom mennyi pontosan, azt hiszem, hogy itt meg is van, hogy hány nappal, 11 nappal ezelőtt megjelent, de én nem 11 nappal ezelőtt láttam, körülbelül egy 4 vagy 5 napja, már egy párszor említettem, hogy ugye ezt a videót fordítani kell, és hát az a véleményem továbbá, hogy ezt a szószoros értelemben a gyerekeknek a suliba, ugye már mondjuk a nagyobb osztályokba, ezt kötelezővé tenném, hogy, tehát mint oktatási anyag. És miért mondom ezt? Tehát rá fogtok jönni. Tudjátok, hogy én néha, amikor fordítok, azért megállok a saját gondolataimat is megosztom veletek. Úgyhogy így most délelőtt, vasárnap, ebéd előtti időben nem a dobozt és a programozást kell nézni, mert ugye a doboz csak arra jó, tehát ugye tévére gondolok, hogy beprogramozzon, hanem talán lehet, hogy online úgy döntesz, hogy ha folyamatosan nem érted, hogy mi ez az egész kriptó, mi beszélnek ennyit a bitcoinnal, mi akarnak téged most folyamatosan a CBDC, meg az Európai Központi Bank kibocsátott digitális valutával minket rabszolgává tenni, meg mindent kontrollálni, hogy mi hova rakjuk a pénzünket, merre rakjunk. Ha te azt gondolod, hogy úristen, és mégis beszálltál a kriptóba, és mégis azt gondolod, hogy ajaj, most mindent el fogod veszíteni, meg hasonlók, vagy hogyha egyáltalán nem érted, hogy mi ez az egész, akkor én azt gondolom, hogy én már lassan 10 évet csinálok videókat, ebből talán 3 év videónyi anyagom elveszett, amikor ott mindent ki kellett törölnöm, de én azt gondolom, hogy az elmúlt nem tudom 5-6 év valamennyi, az még megmaradt. Én azt mondom nektek, hogy törölve mindent visszafelé, elég sok dolog már megtörtént azóta, a bitcoin köszönjük szépen 14 éve jól van, $27,000 környékén mozog az ára, és egy dolgot még megtanultam az életbe, így ahogy a siker létráján kapaszkodtam fölfele, néha lecsúszva, azt megtanultam, hogy nem hallgatok a családomra, nem hallgatok a szomszédomra, nem hallgatom a barátaimra, akik nem sikeresebbek tőlem 100-szor, tehát nem hallgatok senkire, csak azokra hallgatok, akik valamit letettek az asztalra az életben, és elérték azokat a sikereket, amire én vágyom. Tehát ha a kriptóról beszélünk, akkor én azt gondolom, hogy a kriptóról nem a Mariska nénit meg a Pista bácsit a piacon kell megkérdezni, hanem talán meg kéne hallgatni azt az embert a bolygón, mert amíg az Elon Musk nem mondta, hogy neki mennyi bitcoinja van, ugye azt pontosan tudjuk, hogy a Michael Saylor az az ember, akinek per pillanat 4,5 milliárd dollárnyi bitcoinja van. Ugye ebből nem tudom pontosan mennyi ugye az, ami az ő saját
vagyona, tehát ugye magánvagyon, és mennyi az, amit a MicroStrategy cégével vásárolt. De ha valakitől meg kell kérdezni, hogy miért van neki ennyi pénze bitcoinba, akkor szerintem ez ő. És amikor láttam ezt az interjút, én megmondom nektek, én már 3-szor végighallgattam. Ez ugye itt írja majdnem 2 órás a videó, de igazából késett a Michael Saylor a jó kis forgalom miatt, és csak a 20. perctől lépett be a stúdióba, és majd még megnézem, hogy meddig fogom nektek ezt fordítani. Úgyhogy szépen lehet kávét elővenni. Ez egy alap oktató anyag mindenki számára, hogy megértsétek, miért vagyok én annyira odaérte a kriptóért, és miért hiszem azt, hogy a amerikai utam utána, ahol ültem az asztalnál, dollármilliárdosokkal, akik ugyanúgy vizionálják a jövőt, a digitális jövőt, és hogy minden félelem, ami eddig bennetek volt, az úgy így elszálljon, és azok számára, meg akik még mindig annyira ragaszkodnak, és ellenzik, és elhiszik azt, amit a fősodor média odarak nekik elébük a jó kis programozó dobozba, hogy az nem igaz, és hogy mi is ez a bitcoin, mi ez az egész, és egy olyan ember stúdiójába, mint a Patrick Bet David, akit én megismertem annak idején, amikor a Covid történet elindult, és ő egy olyan média birodalmat hozott össze, ami elképesztő, egy nagyon intelligens ember, nagyon jó kérdező ember, és ő volt az, aki a Tucker Carlsonnak, amikor most kirúgták a Fox médiából, mert tudjátok, elindult az a utolsó birodalom összeomlás, és amikor a birodalmak összeomlanak, akkor mindenkit el akarnak hallgattatni. Emlékezzetek, csak az utolsóra ugye a nácik elégették a könyveket, tehát ha te másképp gondolkodtál, akkor ugye a fal elé raktak és kész. Nem szabadott kimondanod ugye a véleményedet, és hát lehet, hogy pont ugyanazt látjuk per pillanat, mert mindenkit cenzúráznak, mindenkit el akarnak hallgattatni, és ez az ember tulajdonképpen akkor tett még nagyobb népszerűségre, amikor ugye igenis megkérdőjelezte, miért történik az, ami történik, és hatalmas szíve van. A Tucker Carlsonnak nyilvánosan $100 millió ajánlott, ugye, hogy jöjjön az ő podcastjába, hogy itt dolgozzon velük, amit ugye a Tucker Carlson nem fogadott el, hanem elment a Elon Muskhoz és a Twitterre, az utolsó talán olyan média a világon, amely azért még megengedi a szabadszólást, és egy ilyen ember, majd látni fogjátok, szóhoz se jutott a legtöbbször. Én nagyon sok videóját néztem, amikor folyamatosan kérdez, folyamatosan, és az, hogy ő hallgatott, és a Michael Saylor meg folyamatosan beszélt, számomra annyit jelent, hogy szívta az információt. Nem is akarta tehát megszakítani a gondolatmenetbe, mert ugye tudom én is, hogyha engemet is néha megszakítanak, teljesen elveszek, tehát már nem tudom, mit akartam mondani. És ezt a videót a szószoros értelemben a sorikba kéne oktatni, úgyhogy nem is húzom tovább az időt, kezdjük el. Free. They let Adam and Michael Saylor in. What's up, Adam? Hello, sir. Michael Saylor, how are you, sir? How you doing? Doing good? Awesome. Good to see you, man. Good timing. We got 90 minutes.
to get as much we can out of your brain as possible. Úgyhogy minél többet kell, azt mondja, az agyadból kipréselnünk, mert 90 percünk van, úgyhogy kezdjünk Great is minds think neki. alike. So you and I arrive at the same time. That's How bad was it? It must have been pretty bad It at was both of very you bad. guys there. It was horrible in Miami and even worse in Fort Ugye Lauderdale. Miamiban vannak, tehát tudnotok kell, nem véletlen ott él. Ugye majd utána erről is beszélek, hogy Miamiban már a DeSantis hozott olyan döntéseket, ahol a CBDC-ket kitiltották. Tehát esélyük sincs, de majd hallgatni fogjátok továbbra is. Tehát ez most azoknak szólt, akik attól vannak megijedve, hogy úristen, jönnek a CBDC-k. So, what do you think, Michael? I think people aren't working from home anymore. Hát azt mondja, azt gondolom, hogy a forgalomról annyi, hogy az emberek most már nem otthonról dolgoznak. There we go. And by the way, At least not in Florida. Well Legalábbis said. nem Floridában. Well said. Szóval ezt jól mondtad. it is the first week of May, and it's supposed to be now that over the last 3 weeks, you know, Yeah. from Easter and May 1st, the snowbirds are supposed to driven north. So we used to see these Canadian license plates, these New York and Pennsylvania license plates. I've seen fewer of them, and you would think that we would have a little traffic break as the snowbirds migrate back north. Jó, most a forgalomról beszélnek, meg a madarakra, ami mennek ugye éjszakra, tehát nem fontos. Weather update, Tom's guys. update. Weather's going to be okay. That's what Tom is trying to De így say. legalább múlik az Michael, idő. I got a handful of things I want to go with you. My goal is to try to Azt mondja, nagyon sok kérdésem van, get it done in 90 minutes. és ugye ezt mind le akarom zavarni ebbe a 90 Guy percbe. in this street, he lives on what's the street called? Pennsylvania, and he lives in this city. 1600. He lives in this city, DC, and he's a pretty important guy. Now they just call him Joe, but he's a pretty important guy. And there's a few things that's formulating that I kind of want to run by you. This is a Tehát úgy fogom föltenni a kérdéseket, mint hogyha egy nagyon fontos fickó lennék, aki ugye kérdéseket akar neked föltenni. Forbes article, okay? És ugye ez most a Forbes-ból jön, ugye onnan is kivettük a cikkből a kijelentéseket. Crypto price warning. Kripto ár figyelmeztetés. China, Biden, and the Fed A Kína, a Fed és a could Biden be about to destroy all value of Bitcoin. hogy tönkre fogják vágni az összes értékét a bitcoinnak. Okay, so let's see if this is just a propaganda. De akkor nézzük meg, hogy ugye mivel Forbes-ban megjelent, hogy ez csak sima propaganda, There's any credibility to this story with vagy van-e valamilyen hitelessége ennek a sztorinak. CBDC. Bitcoin price has doubled since November, Tehát november óta megduplázódott az ára, reaching around $30,000 per Bitcoin. This, tehát körülbelül $30,000 érte el az árát. despite criticism and negative declaration, Annak ellenére, hogy már azt mondják, hogy halott Amerikába, és egy csomó kriticizmus, tehát csomóan kritizálják ugye a bitcoint. Texas Senator Ted Cruz has warned that central bank digital currency A Ted Cruz, a texasi szenátor figyelmeztetett, hogy a centrális digitális pénzek, inspired by Bitcoin and amelyek tulajdonképpen a bitcoin babérjaira akarják bevezetni, teljesen tönkreteheti a bitcoin értékét. destroy all value of Bitcoin and undermine its anonymity and decentralization. És tulajdonképpen teljesen megszünteti ezt az anonimitást és a decentralizációt. China is currently leading the way with the digital yuan. A Kína tulajdonképpen már vezeti ezt a folyamatot ugye a digitális yuannal, which some see as giving governments unprecedented power to surveil ami többek szerint tulajdonképpen a kormánynak egy olyan hatalmat ad a kezükbe, and control citizens. amelye a állampolgárokat teljes kontroll alá tudja venni. Cruz introduced legislation to prevent the creation of a digital dollar És a Cruz Texasba hozott egy olyan törvényt, ami ezt meg fogja akadályozni. saying the U.S. government has no authority És azt mondta, hogy az amerikai kormánynak semmilyen felhatalmazása nincs e felett, to unilaterally establish a central hogy saját kezűleg bank currency. egy ilyen központi digitális pénzt hozzon létre, He added that those who want a CBDC úgyhogy azok, akik egy ilyen CBDC-t akarnak, like cash because it is not subjected to centralized control
Ezek ugye centralizálni akarják a kontrollt, constant surveillance, which is és egy követését az állampolgároknak. a key feature of digital currencies. Despite his concerns about CBDC, Cruz remains incredibly bullish on Bitcoin, calling Ő továbbra is nagyon bikás a bitcoin árfolyamára, it clearly the alpha in the current crypto. és azt mondja, hogy a kriptovilágban a bitcoin az alfája az egésznek. Are you just as concerned about this as Senator Cruz is? Azt már nézzük, hogy te aggódsz-e annyira, mint amennyire aggódik a szenátor Cruz, hogy ugye bevezetik ezeket a CBDC-t. Every time a politician wants to ban guns, there's Tehát minden alkalommal, amikor egy politikus be akarja tiltani a fegyvert, an explosion in demand to buy guns. akkor mi történik a valóságban? Egy robbanás történik a vásárlásba a állampolgároknak a fegyverek iránt. Right, and so talk about CBDCs Tehát beszélni a CBDC-kről, really is a marketing event that causes az csak egy marketing esemény, everyone to think about a world where ami csak arra készteti az embereket, hogy elkezdjenek gondolkodni, hogy milyen világban élünk. they don't own their own money, Egy olyan világban, ahol te nem birtokolod a saját pénzedet, and that makes them think, well, what kind of money could I acquire that I would own? és ez elkezdi az embereket késztetni a gondolkodásra, hogy akkor milyen pénzt kéne nekem birtokolnom, And the most censorship resistant és a legjobban cenzúrázott, legjobban cenzúramentes monetary network in pénzügyi hálózat the world is Bitcoin. a bolygón az bitcoin. So interest in CBDCs is just going to drive more Úgyhogy a CBDC-kről betett sztorik feverish interest in Bitcoin. csak még nagyobb érdeklődést fogja kiváltani az embereknek a bitcoin irány. It's actually driving awareness, and Bitcoin És pontosan az ellenkezőjét fogják elérni, mert az emberek elkezdik felfedezni, hogy mi is valójában a is bitcoin. growing as people become more aware that they need something which És az emberek egyre jobban észre fogják venni, hogy szükségük van valami olyasmire, is non-sovereign ami nem szuverén, store of value nation egy olyan érték megőrző eszköz, state amely nem függ semmilyen nemzettől a bolygón, resistant ami teljesen ellenáll ezeknek a hatásoknak, So, and if there's hyperinflation, people want Bitcoin. és itt van a hiperinfláció, tehát az emberek bitcoint And akarnak. that's why they are thinking about Bitcoin in Argentina, Ezért van az emberek többségének bitcoinja Argentínában, or in Nigeria, vagy or Nigériában, in Africa right vagy Afrikában. now. If there's moderate inflation, people that are sensitive to it will go for Bitcoin, and then the people that think the inflation will go away will look at it as an oddity. Tehát azok az emberek, akik félnek az inflációtól, azok a bitcoin irányába fognak menni. But money is it's a store of value. Tehát ugye a pénz az egy úgymond érték megőrző eszköz, A unit of count. tehát egy mértékegység, amivel számolunk, Medium of exchange, and tehát egy médium, amivel ugye értékeket there's a váltunk, fourth characteristic that we don't talk about. és van egy negyedik tulajdonságra, amiről a legtöbb ember nem beszél, It's the thing that's not said. It's a system of control. az egy kontrollrendszer. So certain monies are easier to control Tehát bizonyos pénzeket sokkal könnyebb kontrollálni, than others. mint másik pénzeket. For example, we talk about gold as money, Tehát beszélünk arról sokszor, hogy az arany az pénz, but you ever try to carry a gold bar through an airport? de próbáltál valaha az életedbe
átvinni egy aranytömböt a reptéren, Very heavy. Yeah, try it next azt mondja, próbáld meg a legközelebb. time. You know, they won't let you through, right? In Tehát először is nem fognak átengedni, fact, if you tried to carry $100,000 of gold through an és hogyha egy $100,000 értékű aranyrudat akarsz átvinni a reptéren, airport, not only would you not get through, tehát nem csak, hogy nem fognak átengedni, but the assumption would be you're a criminal, azonnal azt fogják mondani rád, hogy te bűnöző you vagy, stole the gold, te elloptad azt az and they aranyat, would just take it and keep it és csak el is fogják venni tőled. without a court order. Még semmilyen bírósági papír ellenére sem. Now, try to carry $100,000 of cash. De menjünk tovább. Próbáljál $100,000 készpénzt átvinni a reptéri ellenőrzésen. You ever try that? Put it in Azt meg próbáltad még? Próbáltál ilyet? a bag and just Szóval rakjad be a táskádba, you can put it in a bag, and as you're walking through the TSA check, és abban a pillanatban, ha betetted, és szépen mész át azon az ellenőrző ponton, the X-ray machine, just az a röntgengép, ami ott van, nonchalantly say to the officer, "Yeah, I'm carrying $100,000." és még mondjad annak az embernek ott, aki ugye ott dolgozik, hogy já, igen, viszek $100,000 magammal, of money onto the airplane, right? You won't get through. tehát nem fognak átengedni. Now, not only will you not get through, És nem csak, hogy nem fognak they'll átengedni, just take your money, a pénzedet is el fogják venni. right? They'll just take it, and the assumption will be you stole it. És mindjárt azt fogják gondolni, hogy ellopták. Okay, so cash is a unit of control. Tehát a pénz az egy olyan eszköz, amivel kontrollálnak téged. Now, put $100,000 in a bank. Na, akkor menjünk tovább. Rakjál $100,000 bankba. And try to wire it to someone, or just take it out, and they're going to ask you why. Próbáld azt a $100,000 elutalni valakinek, vagy inkább azt mondja, hogy csak vedd ki! Csak veszed, és próbáld utána kivenni. Már meg fognak kérdezni, hogy meg akarod kivenni. Tell them it's not in their business. Megmondod nekik, hogy semmi közöttök hozzá. Try to send it to someone privately. Tell them you just want to send it to a numbered Swiss bank account, right? De mondjuk rá, hogy át akarod utalni egy magánszemélynek egy svájci bankszámlára. See how that works. Azt mondja, nézd meg, hogy ez hogy fog működni. That won't work, right? De nem fog működni. That's a system of control. Tehát Amerikában és mindenhol a világon ez egy kontrollrendszer. A couple of stable coins have been getting shut down. Paxos is being Tehát egy csomó stabil coint tulajdonképpen tiltanak lefele, például a Paxos, USD, got a Wells UST-t, notice. They got shut down. tehát egyszerűen lezárták. And Custodia tried to launch a bank. És az, aki ugye a fedezetet adta, próbált egy bankot indítani, And they wanted to issue AVITs. AVITs were digital dollars. és próbáltak egy ilyen AVIT-et létrehozni, ami digitális dollár, And they were digital dollars that were going to circulate on crypto network. és ez a digitális dollár a kriptohálózaton futna, And the regulators és a regulátorok, tehát ugye a törvényhozók denied that banking license. nem adták nekik ezt a bank engedélyt. And it's about a 70-page denial letter, very Azt mondja, ez egy 70 oldalas elutasító levél, 70 oldalas, articulate, and I read it all. I read és én elolvastam az elsőtől az utolsóig. thousands. I read all Én 1000 oldal elolvastam, ami a szabályozásról van szó. of the crypto legislation and all of the crypto litigation. Tehát minden olyan dolgot, amit Amerikában a kriptóról szól, én elolvasom. So if you dig into that denial És letter, hogyha tulajdonképpen bele mártod magadat ebbe a levélbe, which is very mélyebben, well written ami nagyon jól meg van írva, and articulate, what is very clear is the regulators say we're not going to allow the bank to ami nagyon tiszta ebben a levélben, a regulátor, a szabályozó azt mondja, nem fogjuk megengedni a banknak, form because we don't want someone to issue digital dollars mert nem akarjuk azt, hogy valaki digitális dollárt hozzon létre, that will circulate on crypto network.
amely kriptohálózaton fog futni, works non-KYC. ahol nem kell ugye a KYC, vagyis ugye a igazolványodat odaadni. Well, evading our our anti-money laundering És ez tulajdonképpen megszegi a mi pénzmosási törvényeinket, rules, our anti-terrorism vagy a antiterrorizmus szabályainkat. rules, or know your customer rules. So it's clear that Tehát teljesen the tiszta, regulators reject with prejudice hogy a szabályozók egy előítélettel utasítják the vissza, idea that you can circulate large sums of dollars hogy te nagy mennyiségű dollárt tudjál utalgatni, without reporting that. anélkül, hogy ezt bejelentenéd a törvény, vagyis a bankoknak, vagy azt Now, mondjuk ki a kormányoknak. that's a political football, Ez egy politikai foci, right? Because a lot of people in this country think that you should own your own money and you mert azért nagyon sok ember azt gondolja ebbe az országba, hogy már nekem jogom van birtokolni a saját should vagyonomat, have financial privacy and you és nekem jogom van ahhoz, hogy a pénzügyi szabadságom és a privát dolgaimba senki ne üsse bele az órát, want to be able to do what you want with your money. hogy én tudjak csinálni a pénzemmel azt, amit akarok, There's another group of people that don't agree, és van egy másik csoport ember, aki ezzel nem ért egyet. right? Ted Cruz is on the side of freedom. You ought to own Tehát tudjuk, hogy a Ted Cruz ugye Texasban ő a szabadságpárti, tehát ő a szabadságért harcol. your own money. Now it turns out that if your money's in a bank, you're not Tehát nézzük, mi van akkor, hogyha a pénzed a bankban van. going to be able to circulate it freely. It's Tehát tulajdonképpen nem tudod szabadon mozgatni, ahogy te szeretnéd, controlled. mert kontrollálva van. And Ugye itt most megállok, mert az utóbbi időben egy csomó ember, aki most be akar szállni bizonyos dolgokba, kriptót akar venni, bármi mást akar elkezdeni csinálni, ugyanezekbe a problémákba ütközik Magyarországon. Ukázba adták a bankok, hogy azok, akik kriptóba akarják betenni a pénzt, lezárolják a számlájukat. Lezárolják a számládat, igen. Képzeld el. Azok tudják, akik kipróbálták. És ukázba kapták, hogy fölhívják az ügyfelet, hogy ez milyen kockázatos, hogy ő felelőtlenül, hogyha, hát már bocsánat, te vagy a apám, anyám, hogy én mit csinálok a pénzemmel. De próbáld ki! Ha nem hiszel el nekem, akkor próbálja Binance-ra átküldeni nagyobb összegű pénzt, és majd meglátod. Jönni fog a telefon. Le fogják állítani az utalásodat, és jönni fog a telefon. Föl fognak hívni, hogy ez milyen, hogy hívják. Próbáld ki, ha nem hiszed el. Ennek egyetlen egy módja van, hogy azonnal be kell záratni a számlát, vagyis megfenyegetni őket, hogy bezárod a számládat, azt másnap kiveszed az összes pénzedet. Akkor talán utána nem fognak bántani. És csinálhatsz azt, amit akarsz, és küldheted, ahova akarod. Menjünk tovább. on the other hand, Bitcoin is the one network you can't control. Tehát ugye a Bitcoin az egy olyan hálózat, amit nem tudsz kontrollálni. Ted Cruz's famous line Tehát a Ted Cruznak a nagyon híres mondata, is, "I like Bitcoin for the én azért szeretem a Bitcoint, same reason the Chinese don't like it. pont azért azokért, mert a kínaiak miért nem szeretik, They can't control it. mert nem tudják irányítani. Nobody can control Bitcoin. Tehát senki nem tudja irányítani a Bitcoint. So, if you're insecure about being able to own your own money, Hogyha te bizonytalan vagy abban, hogy birtokolhatod a saját pénzedet, do you own it and can you actually use it és tudod-e használni úgy, ahogy szeretnéd, without asking somebody's permission? hogy valakitől engedélyt, ebben az esetben ugye a banktól, hát mint hogyha az apukád lenne ugye a bank, hogy úristen, ha kockázatos, nehogy már betegyed, de bezzeg ugye a Forex cégbe meg beküldheted meg a hülyébbnél hülyébb alapokba, ami utána lehet, hogy mínuszt hoz, nem plusz, abba semmi probléma. Még vedd föl a 30 éves hitelt, ugye 550 millió százalékra, az nem felelőtlen, egyáltalán.
Tovább. then the solution is not gold, Tehát akkor a megoldás nem az arany, not silver coins, nem It's not az ezüst érmék, cash. nem a készpénz, It's not money in a bank in the U.S. tehát nem pénz a bankba, itt nálunk Egyesült Államokba, Certainly not money in a bank in Lebanon, és biztosan nem egy olyan bankba, ami Libanonban van, Argentina, Argentínában, anywhere in Africa. vagy valahol Afrikában, Those banks won't let you. They won't let you mert azok a bankok neked semmilyen engedélyt nem fognak adni. take your money out of the bank. Go Ott még ki se tudod venni a pénzt a bankból. look at Nigeria. Azt már nézzétek meg Nigériában mi történik. $42 a day. That's Napi $42 engednek. how much you can take out of the bank. They're keeping your money. Tehát magyarul ott tartják a te pénzedet. Azért, amiért te lehet, hogy egész életben keményen megdolgoztál, napi $42. Ennyi. So the one network that you have that gives you a decent chance of Egyetlen egy hálózat, amely neked egy tisztességes esélyt ad, owning your own money and hogy being birtokoljad a saját able to pénzedet, spend it the way you want és hogy elköltsed ott, ahol akarod, is Bitcoin. az a bitcoin. So I'm not worried about Bitcoin. Úgyhogy nem aggódok én a bitcoin miatt egyáltalán. Do you think that there'll be a massive political fight over CBDCs? Azt mondja, hatalmas politikai csata lesz majd a CBDC-kkel kapcsolatban, There's a technical challenge. hanem itt van egy technikai kihívás. Nem tudom, észreveszitek-e, de a Patrick Bet Davis nem nagyon beszél. Our government doesn't know how to issue a CBDC. Azt mondja, tudjátok, hogy az amerikai kormánynak halvány gőze nincsen, hogy kell CBDC-t kibocsátani? We don't know how to issue digital currency. Tehát fogalmuk sincsen, hogy kell egy digitális pénzeszközt létrehozni. The people that are issuing digital dollars are the cryptocurrency people. Azt mondja, azok, akik digitális dollárt kibocsátanak, azok a kriptoközösség emberei. All right? You know, Paxos knows how A to Paxos például tudja, hogy kell egy digitális dollárt kibocsátani, issue a digital dollar, right? And the regulators sent them a Wells notice saying shut it down. és a szabályozók meg küldtek nekik egy jó kis hosszú levelet, hogy álljatok le ezzel. So the private market knows how to issue digital Tehát a privát piac, tehát a magánpiac, az tudja, hogy kell kibocsátani a digitális eszközöket. dollars. The government doesn't. A kormánynak halványgőze nincsen, hogy kell ezt megcsinálni. The EU doesn't. The Az Európai Unió nem tudja, hogy kell ezt megcsinálni. feds don't. A kínaiak nem tudják, And so even if they wanted to, they can't technically right now és még ha akarnák is, tehát technikailag nem tudják ezt without megcsinálni. somebody else's help. A kriptoközösség segítsége nélkül. But as long as Congress is split, right? De addig, ameddig ugye nálunk Amerikában a kongresszus tulajdonképpen ketté van osztva, It seems to me quite clear there's a large faction úgyhogy számomra nagyon tiszta, hogy egy nagyon nagy frakció van benne, by the way, on the Democratic and the Republican side. és a demokrata és a republikánusok oldalán is. I mean, Robert F. Kennedy, I don't think is in favor of a CBDC. Tehát én azt gondolom, hogy a Robert F. Kennedy az lesz a következő videó, amit fordítani fogok nektek. Ugye azt tudnotok kell, hogy ő a unokaöccse a megölt amerikai elnöknek, ami már kiderült, hogy a CIA gyilkolta meg. Tehát az az ember csinált egy konszenzuson egy 23 perces, vagy 28 perces, 28 perces, nem 23 perces beszédet. Ugye azt tudnotok kell, hogy a demokrata párton belül ő indul a Biden ellen. Nem sok esélye van, mert ugye őt a összeesküvés elmélet kategóriába rakják, de azért csak a neve mond valamit, és én azt gondolom, hogy azért elég nagy port fog keverni ezzel. Ő teljesen szabadságpárti, ahogy a nagybátyja is volt. Ő teljesen támogatja a bitcoint, és teljesen ellenzi a CBDC-ket. Na, tehát erről van szó, csak hogy ugye akik nem tudják.
Yep. Nor is Ron DeSantis in favor of a CBDC. És ugye a DeSantost is ugyanúgy nem igazán fogja engedni Floridába a CBDC-ket. So there are a lot of free-thinking politicians Tehát azért elég sok szabad gondolkodású politikusunk in van, both parties that are mindkét pártban, adamantly against having a system of control akik ellene vannak ennek a kontrollrendszernek where the tulajdonképpen. government can decide how it used to be $10,000 was the cutoff of the Tehát ugye vannak idején $10,000 volt az a valamilyen ugye maximum, report, right? It used to be you had to report when you wired amit tulajdonképpen be kellett jelenteni. $10,000, and that was back when $10,000 was worth something, right? És ez akkor volt, amikor ezt bevezették, amikor azért a $10,000 Amerikába ért valamit. It used to be, I think it dates back, what, 30, 50 years or Tehát something? körülbelül 50 évvel ezelőtt hozták meg ezt a szabályt. So it used to be $10,000 was a lot of money, Tehát az akkoriban nagyon sok and pénz then they volt. kept the $10,000 limit, and És ők ezt a limitet a mai napig the megtartották, inflation creeped up, and de az infláció ugye az megjelent, pretty soon $10,000 is not nearly so much money. és most már a $10,000 nem olyan túl nagy pénz. And what we're seeing is a encroachment of that, where now people are starting to lobby for the government to get a report on everything spent. És most már látjuk azt, hogy az történik, hogy már arra lobbiznak, hogy már köteles leszel jelenteni még kisebb összegeket is a kormánynak. than $600, Tehát $600. and they lower the Well, number. who's supportive of that? I mean, De azt mondja, ki támogatja ezt? Látjátok, mennyi idő után szólalt meg először? Tehát ki támogatja right ezt? now, if you look at Federal Reserve, here's a tweet from Ron DeSantis you were talking about. Azt mondja, nézzük meg a tweetet a Ron DeSantis-tól, amit ugye berakott. April 7, the Federal Reserve has made no decision on issuing a central bank digital currency and would not do so without clear support from Congress and executive branch. Ugye a Fednek nincs felhatalmazása arra, hogy ők bármilyen CBDC-t kibocsátanak, és rákényszerítsék az amerikai népre. Ideally, in a form of a specific authorizing law, a CBDC would not replace cash or other payment options. And then DeSantis at the top says it is not merely ideal that major changes in policy receive specific authorization from Congress. It is constitutionally required. Tehát ugye az amerikai alkotmány kell, hogy ezt engedélyezze, tehát ugye, és mivel az nem engedélyezze, tehát ugye nem tudják kibocsátani. Unaccountable institutions cannot impose a CBDC on Americans. They will tell CBDC won't be abused, but we are wise enough to know better. This wolf comes as a wolf. És ugye itt tudjuk pontosan, hogy a farkas nem báránybőrbe van, hanem a farkas úgy jön, mint farkas. Michael, the question I'm asking is, this whole thing with 600, forget about the politicians that want it. We understand why they És would azt want it. mondja, felejtsük el most azokat a politikusokat, akik valójában azt akarják, hogy te minden 600 elköltött dollárral be kell jelentened. You can control and see what people are doing. Tehát akkor ezzel tudod kontrollálni, hogy az emberek mit csinálnak. What average voter wants to vote for this? Who- De melyik átlagos szavazó, aki megy szavazni a választásokon, fog szavazni ilyenre? who the average American that would say, I'm okay with this? Melyik átlag amerikainak ez nem lesz problémája? I'm sure the overwhelming majority of the population is adamantly against it. And Én nagyon is tisztában vagyok vele, hogy a népességnek a nagyon nagy többsége ellene van ennek. I would say a decent majority of politicians are against it. But És én azt gondolom, hogy még egy ilyen tisztességes többsége a politikusnak is ellene there's van. a fringe wing that wants to impose control over everybody, and they don't. De van egy olyan szárny, ami mindent be akar kontrollálni, mindenkit figyelni trust akar. anybody, and you know, heck, at some point they would probably like to see how you spend $50. És ezek az emberek a végén azt is akarják majd tudni, hogy te hogy költöd el az $50. And that's the control freaks. És ezek olyan control freaks, ugye az egy ilyen furcsa ember, aki lökött, meg hülye is egyben, meg nem tudom, tehát ugye nem tudom, nincs magyar szó szerintem a freakre, tehát egy ilyen nagyon furcsa személy, aki mindent kontrollálni akar In the political sphere. ebbe a politikai világban.
you know, politicians have shown themselves quite capable of interfering in your private affairs. And Tehát ugye a politikusok már bizonyították a történelem során, hogy nagyon profik abba, hogy beleavatkozzanak a te privát szférádba. the last 3 years have shown anything. És a utolsó 3 év az, ha ezt nem bizonyított számodra, hogy ez történik, akkor nem tudom mi. Shown that people can come up with some justification to tell you És jönnek egyszerűen bármilyen okkal fogva, hogy elmondják how many neked, people can sit at your dinner table on things. hogy hogyan üljél a étterembe a vacsorádnál, Thanksgiving, right? And so vagy hányan üljetek a Thanksgiving, tehát ugye a hálaadás ünnepén a pulyka asztalnál. there'll be some of them. I don't think that politically it's going to fly in the near term. And in the next És én azt gondolom, hogy ez nem fog működni a közeli politikai választásokon. 2 to 4 years, I don't see consensus at the political level to Tehát én tulajdonképpen per pillanat 2-től 4 évig legalább azt gondolom, hogy semmilyen megállapodás nem történhet politikai szinten, oppose the CBDC. hogy a But CBDC-ket I think bevezessék. it's like that persistent boogeyman where people say, "Oh, Tehát ő lesz mindig az a mumus, akitől az embereknek tartani kell. it's coming," and Hogy jön, mindig jön, csak sehogy megérkezzen. the result is more interest in the antidote to it. So És az emberek ilyenkor sokkal jobban az ellenszer irányában mozdulnak. I don't think it's bad for Bitcoin. I think it's good for Bitcoin. És én azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem rossz Bitcoin számára, hanem pontosan jó. I do think we ought to be concerned about money being used as a system of Én inkább azt mondom, hogy azzal kéne mindenki aggódni, hogy a pénzt használják ellened, mint egy kontroll control is very disturbing. eszköz. Yeah, I think you bring up an interesting point there. And Rob, I just flipped you something. Can you grab that? Speaking of systems of control, Tehát ugye, hát valami érdekeset most előhoztál, ugye beszélni erről a I kontrollról. want you to look at this picture of So nézzük ezt a two képet. diplomats from India and Russia, and I think you know what I'm talking about. És gondolom tudod, hogy miről beszélek, ugye ott a indiai és a orosz miniszterelnökök ülnek. It went down in the last 24 hours. I just sent you the link to it, Rob. Take a look at that. The Russian guys on the left, the Indian guys here. Russia has got billions of dollars trapped in India that is in Tehát tudni kell, hogy a oroszoknak több milliárd dollárja úgymond csapdába van esve a indiai rupiába, rupees, and India is saying you can't move them. és az India mondja nekik, hát nem tudjátok megmozdítani, tehát nem tudjátok If you felhasználni. want to use them to pay for labor to build things, we're happy to do things. What do you need built? And so this is a system of control here. És ez ugyanolyan kontrollrendszer, csak még nagyobb szinten. This is two governments together, and És itt két kormány ül egymással szembe, India. Look at the posture of the guy from India, and look at the posture of the guy from Russia. és nézzétek, azt mondja az arc kifejezést az indiainak, vagy az orosznak. So when we talk about systems of control, this goes all the way up to the way governments control each other. This Tehát is, ez egészen elmegy odáig, hogy tulajdonképpen, hogy a kormányok hogy kontrollálják egymást. India is sitting on billions of dollars and won't let Russia. Tehát India milliárd dollárokon ül, és nem engedi az oroszoknak tulajdonképpen, hogy felhasználják a saját Take pénzüket. back. India bullying Russia. When would you have thought that would happen? Szóval képzeljétek el, az India cseszteti Oroszországot. Mi gondolhattátok, hogy egy ilyen valami történhet? That just doesn't make any sense. Ez semmi értelme ennek Good az for egész. them. Good for the Indians. I have a question for Michael, just on the heels of basically what Pat read about the DeSantis. There's a story here. I think it's SB 7054. It's a Van egy SB 745 valami törvény, question basically regarding Florida. We're here in Miami. ugye, ami Floridára vonatkozik. We dealt with the traffic. DeSantis, the CFO of Florida is Jimmy Patronis. He had some very harsh words on CBDCs. He called it És ez az ember nagyon keményen megszólította ezeket a CBDC-ket, government surveillance.
He said it could lead to financial slavery. Azt mondja, szerintem nem csak, hogy kontroll, hanem egyszerűen egy pénzügyi rabszolgasághoz vezethet, And political tyranny. és teljes politikai önkényuralom felé. So you said that if they were going to have some agenda to push through CBDCs, they would have to essentially have some sort of public-private partnership, right? The government's not going to do it on their Tehát own. ugye most mondtad, ugye, hogy nem tudja a kormány megcsinálni, tehát tulajdonképpen valamilyen privát cégekkel kell mindenféleképpen kapcsolatba lépnie. Who would lead that charge? Ki fogja ezt tulajdonképpen irányítani? And how would they sell that to the people? Is És it hogy tudják ezt eladni a népnek? Gary Gensler of the SEC in Azt mondja, partnership tudjuk, hogy a Gary Gensler mit csinál a Schercbe. with certain Congress people? Like, walk me through how it would even happen Próbáld nekem elmagyarázni azt, hogy ez hogyan történhetne meg. and get approved via Congress. És hogyan tudná ezt a kongresszus tulajdonképpen elfogadni. Well, I mean, to be clear, I don't expect it to happen. Én nem várom, hogy ez meg fog történni. I don't think that there is consensus in the Democratic Tehát nincs semmilyen konszenzus, tehát nem tudnak megegyezni semmiről. Party or the Republican Party to implement. És azt mondja, sem a demokratán párton belül, sem a republikánus párton belül. in a CBDC. I don't think they know how to do it. Szóval nem is tudják, hogy kell I think megcsinálni. there's resistance to it. I think that what's going on right now is there's a regulatory crackdown on crypto. Tehát én azt gondolom, hogy ami most történik, ez a szabályozási összeomlás a kriptó irányában. And so what is happening is the administration is cracking down on crypto exchanges. Tehát ugye most egyelőre a kriptováltókat vették ugye kéz alá, It's cracking down on crypto securities. és akkor azokra a kriptókra, amelyeket ugye securitiesnek nevezik, ugye ezek ilyen, tehát mintha részvények lennének, It's cracking down on some of the crypto tokens and it's cracking down on cryptocurrencies. And by és bizonyos tokenekre és bizonyos kriptovalutákra is. a currency, I mean a stable coin, Tehát ugye a stabil coinokra. like a dollar circulating. And I think that that's creating quite a lot of sound and fury and friction. And És ez okozza a elég nagy ilyen surlódást anxiety and és the idegességet industry. I az think egész iparágban, I think it'll continue. és azt gondolom, hogy ez folytatódni fog. There is no coherent digital asset framework. Tehát nincs egy olyan normális szabály, vagy valami, amit tudnának It's been használni, offered by any regulator. és egyetlen egy szabályozó sem jött elő ilyesmivel, There isn't any coherent digital assets framework offered by any legislator. és semmilyen törvényhozó sem tudott ilyennel előállni. We're nowhere near that. Like there's not a bill we're Tehát nem vagyunk még a közelébe sem debating that egy törvénynek, if it gets voted on will solve the amire majd szavazhatnak, vagy ami majd meg fogja oldani ezt a problémát. problem. There is no bill. Tehát nincs. Okay, and so the talk about CBDCs gets people quite spun up, rightfully so. But I think És ugye beszélgetni a CBDC-kről lehet, hogy felháborítja az embereket, csak nincs the értelme. story here is CBDCs are going to be a non-starter in the free world, and even Tehát a szabad világban a CBDC-knek nincsen semmilyen esély. the place that's closest to it is China, I suppose. Tehát akik a legközelebb vannak ehhez, tulajdonképpen az a Kína. And so I really think that it's a Chinese concept, and I don't really think És én azt gondolom, hogy ez az egész, amit be akarnak most ugye mindenkire rákényszeríteni, ez egy kínai koncept, tehát in the tulajdonképpen. free world we want to be. És én azt gondolom, hogy a szabad világ az nem a Kína a példájára kéne, hogy Like fölépüljön. the Chinese, and I think ultimately both sides of the aisle will agree on that. És én azt gondolom, hogy ebben azért elég sokan egyet fognak érteni. They won't agree on other things. Tehát más dolgokon lehet, hogy nem fognak egyetérteni, ugye itt a demokrata és a republikánus pártra won't gondol, agree on private money. Like for example,
Probably the Republicans and the conservatives would be in favor of private companies issuing Tehát ugye lehet, hogy az republikánusok támogatnák azt, hogy privát cégek adjanak ki digital currency digitális eszközöket, and letting it pénzeszközöket. circulate. And on the other side of the aisle, they're a bit more conservative, and they would say, well, we only want banks. De ugye tulajdonképpen mondhatják azt, hogy mi csak azt akarjuk, hogy a bankok adják ki, report to us és azok nekünk jelentsenek every material transaction. Minden egyes tranzakcióval, But none of the banks were able to issue a stable coin. de a bankok sem képesek kiadni coinokat. Either Signature Bank was unable to issue a stable Tehát ott volt a Signature Bank, az se volt képes rá. coin. Silvergate Bank A was Silvergate Bank unable to issue a stable coin, and Custodia wanted to be an FDIC. Tehát akartak csak értéktartók lenni, ugye? They were unable to issue a stable És nem tudták még ezt sem megtenni. coin. And when you ask those banking executives, they És said, amikor beszélgetsz ezeknek a bankoknak az igazgatójaival, well, the regulators wouldn't let us. So, akkor azt fogják mondani neked, hogy a szabályozók nem engedték nekünk. You sound very confident, though, with saying that. This confident about what? confident, Hát azt már látom, hogy te nagyon magabiztos vagy. about Like the the fact, regulators won't let you issue a stable coin? confident about the fact that both sides are going to agree on not wanting to do anything with CBDC. I mean, you're talking about a direction we're going where overregulation is a popular thing. Since Tehát ugye abba az irányba megyünk, hogy a túlszabályozás az kezd úgymond népszerűvé válni, leadership is being sold as a no, that makes sense. és And úgy adják ezt a népnek, ugye, mint hogyha ez teljesen természetes what they're lenne, doing, they should be silencing that person. He shouldn't be és hogy azt az embert el kéne hallgattatni. anything. To the point where a guy named Elon Musk, who was on track for Tehát eljutottunk egy olyan pontig, hogy az Elon Musk eljutott arra a being pontra, a trillionaire, if he would have just driven Tesla, he decides to go out there and take money and buy a nonprofit. és már most trilliómos lenne, vagyis ugye magyar nyelven az billiómos, ha csak a Teslával foglalkozott volna, organization at the time that he called it, de ugye úgy döntött, hogy megvásárolja a Twittert, organization called Twitter, right? And this story comes out. Supreme Court to decide if IRS can és ugye a legfőbb bíróság Amerikában úgy döntött, secretly obtain bank records. hogy az IRS, ugye a adóhivatal hozzá tud férni a banki adatokhoz. This is CPA practice advisor. Again, this is not Congress. És This azt is mondja, ezt nem a kongressz hozta, Supreme Court to decide if ez a legfőbb bíróság hozta meg ezt a IRS döntést. can secretly obtain bank records. They're set to decide Polselli versus IRS, whatever the IRS, whether the IRS can obtain bank records from taxpayers' relatives without note. Ami tulajdonképpen annyit jelent, hogy az adóhivatal ugye már Amerikában is tud tulajdonképpen magánszemélyektől és cégektől is elkérni Just to adatokat. help the agency's tax collection efforts, Hogy a adóhivatal tudja beszedni az and adókat. its decision is expected early this summer. The És case ugye ezt már várják, hogy ezeket a törvényeket ezen a nyáron meghozzák. raises questions about taxpayer privacy and IRS authority amid the agency's Ugye tudnotok kell, Amerikában eddig nem volt joga a adóhivatalnak, hogy turkáljon a te cég és bankszámládon. $80 billion in funding over the next decade. And I can continue. In this case, Remo Polselli owed more than $2 million in taxes to the IRS, and the agency issued summons to his wife's bank and two other banks where Polselli Ugye most egy példát mond el, szerintem annyira nem fontos számunkra, tehát ugye, hogy egy cégnél ugye valami $2 millió utaltak, and his wife were firm that the IRS was trying to obtain the és banking ugye information. magánszemélynek utalt, és ugye ott a saját feleségének utalt His valamit, wife and the law firm argued that the IRS should have és to persze ebből per lett. notify them if they're going to send a summons for their information for the banks. The point here is they're Tehát a lényeg itt ez a lényeg, more and more figuring out ways
to control the decisions people are making. And the way they Tehát ugye, hogy a kormány minél több és több és több olyan dolgot próbál meghozni törvényenként, hogy a te döntéseidet tulajdonképpen bekorlátozza. sell it is in the following way, saying, look, to the average person, do you want to see these guys that are money laundering through Bitcoin? Do you know what's happening? Azt már a átlag személynek mit mondják, hogy azt, hogy te azt akarod, hogy a pénzt megmossák a bitcoinon keresztül? With all the pedophilia, the És fear ez a sok pedofília, ami van a of világon, all the things that Bitcoin and crypto is used for. és hogy a kriptót ugye erre használják. This is one way for us to prevent from Tehát ez egy módja annak, hogy ezt megakadályozzuk, illegal purchase of weapons or meg hogy ne vásároljanak fegyvert. money, all money laundering. This is why we need a CBDC. És ez az a ok, amiért nekünk kell ez a CBDC, We can ugye? catch the criminals easier if we have Hogy that. a bűnözőket And to elkapjuk. the average person Tehát ugye egy átlag személynek, who's only got $6,000 in the bank akinek maximum $6,000 van a számláján, and has got a regular job, let's just say, so a és van egy általános munkahelye, regular person says, you know what? That does make sense. és These annak a személynek lehet, hogy ez egy logikus rich döntés. people have been laundering money for such a long Ó, time. hát azt mondja, ezek mossák a pénzt milyen sokáig. It's about time we find out what they're Igazából most már ideje van, hogy ugye ennek álljunk a doing. The végére. CBDC is something we should do. És hogy a CBDC valami olyasmi, amire szükségünk van. Being too confident kind of gives those guys strength because they can play their manipulative games until eventually one day you're waking up saying, shit, now we do have CBDC. Well, I mean, I agree with you. If you're Azt mondja, egyet fogok érteni veled, a voter, you hogyha te egy szavazó vagy, ought to not. It should be an acid test. I don't think anybody should vote for a politician in favor of a CBDC. tehát senki nem kéne arra a politikusra szavaznia, tehát a te ember jogodban van vagyis áll, hogy ne szavazza arra az emberre, aki a CBDC-t, tehát isteníti. I mean, this is the struggle, control versus freedom. Ez egy állandó harc, a kontroll és a szabadság. This is old as time, right? Ez olyan idős, mint maga az idő. In every society, in the history of the human race, every És az emberiség történelmében society, there's always people that want to impose. mindig ez történt, hogy mindig voltak emberek, akik rá akarnak kényszeríteni bizonyos szabályokat, törvényeket másokra, On the people, and there's another group that wants és ott van egy másik csoport, freedom. aki a szabadságot akarja. I've been reading Conceived in Liberty, which is Mary Rothbard's history of the American colonies before. Én elolvastam az amerikai kolóniáknak ugye a történelmét egy nagyon népszerű történelmi könyvben, The Revolutionary War, ami a forradalmi háborúkról beszél, and it's hundreds of chapters non-stop és több száz olyan rész van a könyvben, struggle. Someone wants to control ami arról szólt, hogy valaki valamit be akar kontrollálni, a colony. They want to tell you what to think. They aki meg akarja mondani neked, hogy te mit gondoljál, want to tell you, who God is. They want to aki meg akarja mondani neked, hogy ki is az Isten, define religion. They want aki meg akarja neked szabályozni a vallást, to impose taxes. They want aki rád akarja kényszeríteni az to adókat, seize your property. They want to amely el akarja venni tőled a vagyonodat, tax your property. They want to impose aki el akarja venni tőled a szellemi vagyont, monopolies. And a then monopóliumot rád kényszerít, there's another group fighting for és ott van egy másik csoport, amely mindig a szabadságért harcol, freedom. And it was going on for hundreds of years before the és ez még a forradalom előtt, több száz évvel ezelőtt is így volt, Revolutionary War. a forradalmi háborúkban. I mean, there were monopolies in New York Aztán olyan monopóliumok voltak New Yorkban, on who could bake. hogy ki lehet pék. There were tariffs on using the Hudson River to go Tehát voltak olyan dolgok,
hogy használták a Hudson go folyót, up and down the river. hogy lefő mozogjanak a folyón, Monopolies on who could trade with the Indians. hogy olyan monopóliumokat hoztak létre, hogy ki az, aki például bótolhat a indiánokkal. They would give you land, they would steal your land, Először adtak földet, utána ellopták a they would földet, tax the land, akkor megadóztatták a földet, people wouldn't pay the tax, there akkor utána az emberek nem fizettek were adót, rebellions. It's akkor jöttek ugye a tüntetések, hundreds and hundreds of struggles. So it's tehát több száz ilyen példa a szenvedésnek. been going on before the revolution. És ez azelőtt is így It's volt, going on in every country in the world. és ez minden egyes országban a világon ugyanígy volt. Today it's certainly going on, És ma is ugyanúgy folytatódik. and if you have any political power, I think Hogyha bármilyen politikai erőd the van, best way to use it akkor mindig azt nézed, hogy hogyan fogod ezt kihasználni. is to support those that trust people, are in favor of freedom, És ugye nekünk meg az a lényeg, hogy kit fogsz támogatni, azokat, akik a szabadságot támogatják? because there tends to be or seems to be this never-ending tendency Mert nagyon úgy néz ki, mint hogyha egy ilyen soha meg nem szűnő folyamat történne, of governmental organizations hogy a kormány szervek to get stronger, and akarnak mindig erősebbek és erősebbek lenni, as they get stronger, they raise taxes, és minél erősebbek elkezdik emelni az adókat, they funnel the taxes into the police state and the és ugye átirányítják tulajdonképpen a pénzeket egy rendőrállam felé, control state, és egy kontrollállam felé. and pretty soon it's illegal to bake bread, És egy idő után már illegális lesz kenyeret sütni, it's illegal to row up a river, illegális lesz az, hogy te a folyón it's átkeljél. illegal to cross the river. It's, if you have land, you have to pay tax. Ha van földed, akkor fizes adót. If you pay tax, it has to double. Hogyha fizetsz adót, most már dupláját fizes. If the taxes were used, it used to be we paid tax to pay ministers to preach religious Tehát beliefs. valamikor az adó az tulajdonképpen ez egy adomány volt, amit a papoknak odaadták, hogy arról papoljanak That you disagreed with, and if you, olyan dolgokról, amivel te tulajdonképpen nem értettél egyet. if you actually laughed És hogyha ezen röhögtél, or kissed your wife on a Sunday, vagy megcsókoltad a feleségedet egy vasárnapi napon, they whipped you. ezek mindenedet elvették. And find you Tehát and megtaláltak, seize your property elvették az összes vagyonodat, because you were disrespectful to mert te tiszteletlen voltál the Almighty Lord. az Isten felé. And I'd like to say it was unique and a one-time thing, but És szeretném azt mondani nektek, hogy ez egy egyedülálló dolog, és egyszeri alkalommal történt, it wasn't. de nem. It's kind of the history of humanity. So Ez az emberiség történelme erről szól. it's going on today. És ez folytatódik ma is. It's reprehensible, and you can't see politicians that will articulate that message that the És nagyon sok politikust fogsz látni, aki azt az üzenetet próbálja neked átadni, people cannot be trusted, and the government needs to control everything. hogy nem lehet hinni ezekbe a dolgokba, és a kormánynak kell mindent kontrollálni. Luckily, we're in Florida, Szerencsére Floridában élünk, where we have a number of politicians ahol azért elég sok who politikus believe differently. másképp gondolja. I'm hopeful that we'll Reménykedem abban, see a backlash hogy ez a CBDC teljes csődöt fog mondani, to the control tendencies in the political sphere that mert a kontroll, amit ezzel akarnak elérni, have manifested themselves over the past ez few most már manifestálta magát az utóbbi időben, years. And CBDC is just one of those touchstones. It's not the only one. és az csak egy dolog az ilyen dolgok közül, nem az Only the egyedülálló, last one, és nem is az utolsó, first one. és nem is az első. So, there's an article that just came out a couple days ago, May 3rd, saying
Michael Saylor, I don't know if you know that guy, a pretty big deal of a guy. We like him a lot. Michael Saylor says, Közben van itt egy cikk, egy fickóról, Michael Saylor, mi imádjuk ezt a fickót, nem tudom, ismered-e, banking crisis is driving Bitcoin adoption. hogy a bank krízis, ami most a világban zajlik, az tulajdonképpen gyorsítja a bitcoin elfogadást. This is Coin Edition story. And in the story, you're talking about, you talked about this briefly earlier as well. MicroStrategy believes that the fiat and banking crisis is driving the adoption of Bitcoin, stating that Bitcoin adoption is being driven by the progressive global loss of confidence. Tehát ugye, és a állítása szerint ugye a bitcoin az tulajdonképpen egy progresszív, globális bizalomvesztés történik a fiat pénzekre és a konvencionális bankári eszközökbe. Fiat currencies, conventional banking and competing assets. Bitcoin's recent rally has led to significant reduction. És hogy azért emelkedik most is egy ilyen rossz környezetben a bitcoin árfolyama, mert ez történik. MicroStrategy's BTC impairment loss, allowing the firm to strengthen its capital structure. Saylor indicated that MicroStrategy will continue to accumulate Bitcoin. És azt mondta, hogy ugye ebbe a cikkbe, hogy a MicroStrategy cég továbbra is akkumulálni fogja a bitcoint. As investors' confidence in fiat continues to erode, stating that the real key with Bitcoin is just to be able to hold on to. És az egyetlen egy kulcs dolog a bitcoinnal az, hogy képes legyél azt, hogy megtartsad, tehát hogy tartsad, és legyen gyomrod a volatilitásához. And stomach the volatility. Just to be able to hold on to stomach the volatility, which by the way, very, very hard to do. Just earlier we Ami read tulajdonképpen nagyon sok embernél nagyon nehéz an megtartani. article by Warren Buffett. Volt egy cikk, ez a része, ez nagyon jó lesz. Volt egy cikk a Warren Buffettről. But they asked him what's the key to success. He said És amikor megkérdezték, hogy mi a kulcsa sikerre, it's making one great decision every 5 years. azt mondja, egyetlen egy jó döntést kell hoznod 5 évente. They were shown his 3.4 million % return in the last 50 years, and he says És 3,6 millió százalék nyeresége lett ebbe az elmúlt mit tudom én hány that's a évben. byproduct of us making 12 great decisions. Ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen életünk során elég 12 jó döntést hozni. To make what we've done today. It's hard to kind of make a decision and stick to it during good and bad times. És azt már nagyon nehéz meghozni ezeket a döntéseket, és tartanod magadat, amikor nehéz idők jönnek el. The reason why I ask this question is the following. A ok, amiért most ezt előhoztam, Gold, on the other hand, there were certain markers you looked at. Hey, inflation is up. Hey, az aranyt figyeltem, ugye az infláció fölfele interest ment, rates are going up. Hey, we're printing money. Hey, látjuk azt, hogy mennyi pénzt nyomtatnak, they're printing more money. Hey, látjuk, hogy még többet they're nyomtatnak, sending more money out. és még többet nyomtatnak és Gold küldenek. would typically, there would be a reaction to it. Tehát tipikusan lenne reakció rá. Now, that is more of a reaction towards crypto and Bitcoin, És most sokkal jobb a reakció az kripto irányába, where it's no longer the reaction towards gold. Why és do nem már a arany irányába. you think that's happening to Még miért gondolod, hogy ez történik? gold? I think gold's getting demonetized by Bitcoin right Én azt gondolom, hogy a bitcoin teljesen demonetizálni fogja az aranyat. now. If you look at the past 3 years since Hogyha csak nézzük az utolsó 3 évet, MicroStrategy bought $250 million worth of Bitcoin in tehát mi 250 millió dollárnyi bitcoint vettünk a MicroStrategy cégnek. August of 2020. Augusztus 2020-ban. Since that time, Bitcoin's up about 140%. Azóta körülbelül a bitcoin 140%-ot emelkedett, The S&P's up about 20%. az S&P az 20% pluszban van, Nasdaq's up 10%. Nasdaq 10%-ban, Gold's up 1%. So a arany 1%-ot. silver's down about 8%. Bonds A silver, az ezüst 8% mínuszban van, are down 18%. a államkötvények 18% mínuszban vannak. Conclusion, right? Tehát akkor mi a következtetés? If you buy debt, government debt, you're going to Tehát, hogyha te állam
adósságot vásároltál, ugye az államkötvényekkel, be bankrupt. That's why akkor tulajdonképpen mamán tönkrementék. those banks are going bankrupt. All the És ezek a bankok mind csődbe fognak menni. banks had debt Minden egyes banknak adóssága van. when the interest rates went through the roof. Amikor ugye a kamatok fölmentek a plafonig, Debt traded down, and they all were technically insolvent. és tulajdonképpen technikailag az összes bank inszolvens. Tehát fizetésképtelen. The problem with gold A probléma az arannyal az, is, first of all, if I bought $250 million worth of gold, I tehát ugye mit történt volna, hogyha én azt a 250 millió dollárért vásároltam volna aranyat? can't like carry it around in my pocket. I Hát azt először is nem tudom a zsebembe hordozgatni, can't take self-custody of it. nem tudom saját magam őrizni, I can't move it nem tudom mozgatni, anywhere. I can't transfer it to a nem tudom átutalni. counterparty. And so that means I have to put it in a bank. There's Tehát tulajdonképpen egyetlen egy dolgot tudnék csinálni, bankba kéne tennem, only a handful of banks in the world that custody it. és csak nagyon kevés bank a bolygón van, amely a fizikai arany tartást vállalják, And the banks rehypothecate the gold so that és ők tulajdonképpen ezt az aranyat nem úgy tartják, mint fizikai arany, means that if you wanted to sell $250 mert hogyha te el akarod adni azt az aranyat, ami ott van abba a bankba, million of gold, the bank will sell your gold. If you want to a bank el fogja adni az aranyadat, buy it, they'll sell you paper, de papírt fognak adni and the helyette. paper gold isn't backed by the actual gold. És az a baj, hogy a papír arany az nincs fedezve az igazi arannyal. So you have fractional reserve banking Tehát ez a frakcionális tartalék bankolás, of gold, right? You don't want to own an asset tehát nem akarsz olyan értékeszközt birtokolni, where the bank can sell 100x more of that amelyből a bank 100-szor többet tud eladni, mint amennyie van. asset than they own. The whole problem with fiat currency, right? Az egész probléma az összes pénzünkkel, papírpénzünkkel a bolygón, amit ma fiat pénzeknek hívunk. If you look at the history of banking, it was, Tehát, hogyha megnézed a bankolás történelmét, goldsmiths tehát annak idején a arany, tehát nem ötvösök, hanem akik ugye az aranyat tömbökbe verték, tehát ugye az aranyverő cégek, goldsmiths have gold when gold was money. tehát őnekik akkor ugye az egy szakma volt, és tulajdonképpen akkoriban az arany az pénz volt, And they gave you a note, so you give és ők adtak neked tulajdonképpen egy bizonylatot. me $1 million of gold. Te nekem adsz $1 millió értékű aranyat, én meg adok egy papírt arról, hogy adtál nekem $1 millió Give aranyat. you $1 million note. You trade the notes back and És te azzal a papírra ott bótottál másokkal forth. That's your oda-vissza, paper money. That works és ez volt tulajdonképpen számodra a papír pénz. fine as long as it's a one-to-one. És addig minden gond nélkül működik, addig, amíg az a papír egy az egyben van az aranya. But then the guy that's the goldsmith says, holy crap, I actually can give him $1 million note. De mi történt? Azok a aranyverő tulajdonosok rájöttek, hogy hát szent szar. Hát tulajdonképpen odaadhatom én neki is ugyanúgy a papírt $1 millió. And he thinks that I've got $1 million És ő azt gondolja, hogy nekem ott van az $1 millió értékű arany. of gold backing it, and now there's 2 million in the És system. már a rendszerben $2 millió van, And then I give him $1 million, és akkor neki is adok $1 milliót, and now there's 3 million in the system. és már 3 millió van a rendszerben. Now there's 3 times as much money. There's one Tehát 3-szor több már a pénz, stack of gold mint amennyit ér az az arany, amit én tartok. worth $1 million. Prices go through the roof. That's A árak fölmennek az egekbe, inflation. mert ezt hívják inflációnak. And eventually you come back and you try to redeem És véletlenszerűen
ti visszajöttök ide, és vissza akarjátok kapni az aranyat, your paper for the a papíré, ugye, amit annak idején kaptál, stack. I give you your gold back, and you try to redeem, and the gold's gone, and you és az arany elment a francba, try to redeem, and the és gold te is akarsz bemenni, már az első fickó megkapta, elvitte az aranyat, már a másik kettőnek semmi nem gold's maradt. gone. Okay, I'm bankrupt. Tehát tulajdonképpen akkor mi történt? Csődbe mentél. Oops. Ops. Okay, so when did this idea of over-issuing paper money start? És mikor indult ez az ötlet, hogy túl sok papírt adjunk ki az értékről? Didn't start, when Nixon defaulted on the Tehát nem akkor kezdődött, amikor a Nixon tulajdonképpen behozta gold ugye standard. azt, He wasn't the hogy a többet a dollár ne kössék ugye az aranyhoz, first, he was just the most famous, right? csak az a leghíresebb történet. People have been defaulting on paper money Tehát az emberiség történelmében az emberek már csomószor buktak ezen, probably for thousands of több ezer évvel ezelőtt is. years. And Nixon just made it official. A Nixon azt mondja, csak hivatalossá tette. Yeah, so That igen. so the issue is if gold is money Tehát ugye ott kezdődik a probléma, ha az arany pénz, and it goes into a bank, és oda megy egy bankba, the bankers issue 10x more paper than a probléma ott kezdődik, hogy a bankok 10-szer több papírt adnak ki, mint amennyi aranyat there is birtokolnak. gold. You have inflation. Akkor történik az infláció. Eventually, right, when the French tried to redeem their paper dollars Amikor a franciák akarták a papír dollárjaikat for visszakapni gold, az aranyért, US basically closed the gold window. We mi történt? A Fed bezárta az arany ablakot, defaulted on és that tulajdonképpen a adósságon megbuktak tulajdonképpen. obligation. És azon a felelősségen, hogy visszaadják az And we aranyat. started a cycle of inflation from És elindult egy infláció ciklus, 1971 on. ami 1971-ben indult, It's been running 50 years. és most már 50 éve zajlik. Now, when FTX failed, Amikor az FTX ugye csődbe ment, it was no different. The issue semmivel sem volt más, was people put Bitcoin on FTX, mint arra, hogy ugye az emberek bitcoint raktak az FTX-re, and then Sam turned around and és a Sam Bankman-Fried, tehát a bűnöző, issued 3x as much az paper háromszor többször for, obligations. kötvényt vagy kötelességet bocsátott ki, mint amennyi bitcoin volt a rendszerben. Withdraw the Bitcoin, he doesn't have it. És amikor te ki akartad venni a bitcoint, nem volt ott a bitcoin. He fails. És csődbe ment. When Silicon Valley Bank failed, Amikor a Silicon Valley bank becsődölt, or when any of these other bank fails, vagy bármelyik másik bank, amely becsődölt, they had a certain amount of money, őnekik volt bizonyos mennyiségű pénzük, and then they turned around and they invested it, és ugye mit csináltak? Befektették, and their investment was in government securities, like security és mi befektettek be? Államkötvényekbe és állam kincstári jegyekbe, traded down. amelyek tulajdonképpen lementek, Now they were insolvent when people és mivel fizetésképtelenné váltak, try to withdraw their az emberek meg viszont megpróbálták kivenni a money. They pénzt, don't actually have the money to pay them nem volt ott a pénz. off. The banks fail. És a bank csődbe ment. So when you look at this banking crisis, what's going on? Amikor most megnézzük ugye, hogy mi történik ezzel az egész bankügyi krízissel a világon, What you've got is a bunch of banks egy csomó bank a világon everywhere in the world that have shaky assets. ugyanígy állnak per pillanat, mert ilyen nagyon rezegő értékeszközt tartanak. Right? What's really shaky? Well, És mi az igazi reszkető, inkább azt mondom, eszköz? if you actually hold Argentine pesos Tehát, hogyha te egy argentinai pezót birtokolsz, or Nigerian naira, vagy egy nigériai niarat, and then you
triple the supply of them every year, És hogyha minden évben megháromszorozod ugye a mennyiséget, amit a piacra dobsz, the value goes to zero, a érték lemegy nullára. right? If that's your currency base or your asset base, you're going to be insolvent. És mi fog történni? Hát fizetésképtelenné válsz. When people put $10 billion into a bank backed by pesos, Hogyha te beteszel 10 milliárd dollárnyi pénzt egy olyan bankba, amelynek a fedezete argentin peso, the peso goes to zero. a peso lemegy nullára, The bank turns around and reloans out $20 billion. a bank mit csinál? Hitelbe ad 20 milliárd dollárt, Now there's $30 billion circulating on már 30 milliárd dollár a forgalomban van, and $10 billion in the bank. és igazából csak 10 milliárd dollár a bankba. When you try to withdraw the money, the bank collapses. Amikor próbálod kivenni a pénzt, a bank csődbe megy, The entire economy collapses. és az egész gazdaság az országnak összeomlik, That's going on everywhere in the world. és ez mindenhol a világon zajlik. It's much worse in Lebanon Tehát sokkal rosszabb a helyzet per pillanat egy Libanonban, or Nigeria vagy Nigériában, or in Argentina vagy Argentínában, than it is in the US. mint ahogy itt van nálunk per pillanat Amerikában. It's bad in the US, Ezt mondja, rossz itt Amerikában is, and it's cracking on the seams és már kezd repedezni mindenhol. with, First Republic Bank and Tehát először First Republic Bank, Silicon Valley Silicon Valley Bank, Bank and Signature Bank most Signature Bank, and the like. But what do you conclude if you're an individual? de mit bírsz ebből most levonni, hogyha te egy magánszemély vagy? If you're just if you're a company, A cég vagy, or if you're a family, or if vagy egy család vagy, you're an individual and vagy egy teljesen magánszemély, you live in Zimbabwe, és ott élsz például Zimbabwe-ba, what would you do? mit tennél? Well, you're not going to buy gold and put Tehát nem fogsz aranyat venni, hogy betegyed a bankba, it at the bank. The bank's just going to seize your gold. You're not mert a bank el fogja venni az aranyodat. even going to buy dollars and Nem fogsz dollárt se venni, put it in the bank. The és bank betenni a bankba, is going to seize your dollars. mert a bank elveszi a dollárjaidat is. You're not going to buy local Zimbabwe dollars. És nem fogsz venni lokális Zimbabwe dollárokat sem, They're going to zero mert azok lemennek a nullára az értékük. as you stare at them. They're going to Addig, amíg nézed már a dollárt, lemegy nullára, lose 10% of their value a month. tehát havi 10%-ot veszít értékéből. Right? They're just melting in your hand. Tehát egyszerűen azt mondja, olvad a kezedbe, amíg tartod. So you got to buy something you can custody. So Tehát muszáj venned olyan dolgot, amit te saját magad őrizheted. before Bitcoin, A bitcoin előtt, you would have bought bars of soap, tehát ugye crates of toilet paper. You vettél papírt, a WC would papírt, have bought motorcycles. vagy motort, You would have bought a Humvee. You vagy vettél egy terepjárót, would have bought barrels of oil. vagy vettél, mit tudom én, olajat, nagy kanna 200 literes You would have olajakkal, bought anything. You would have bought food. You would have tehát vettél kaját, bought bullets. You would have bought tehát lőszert, guns. fegyvert, Anything tangible tehát bármit, ami kézzelfogható, that you can self-custody, you would amit saját magad őrizheted. have held. Now, after Bitcoin, De most már a bitcoin megjelenése után, you now have, for the first time in human history, tehát először az emberiség történelmében van egy olyan eset, the ability to buy not a barrel of oil, hogy nem kell neked egy hordó olajat megvásárolnod, but $80 worth of Bitcoin, hanem megveszel $80 értékű bitcoint, and you put it on your phone, rárakod a telefonodra, and now you can go through an airport with és gond nélkül elmehetsz a reptérre, the Bitcoin. You can't go through the airport with a barrel of oil. de azért egy hordó olajja ugye a hátadon fölkötve azért azt tudod, hogy nem tudsz átmenni.
right? And you don't. What's the big difference? The difference between És mi a különbség tulajdonképpen, és a nagyon nagy különbség, gold and Bitcoin, and the hogy a arany és a bitcoin között reason Bitcoin's up 140% and gold is up 1%? az, hogy a bitcoin 140%-ot emelkedett, az arany még 1%-ot. Is the middle class family can custody their És a legnagyobb különbség ugye nem csak az árfolyamban rejlik, hanem az, hogy egy átlagos amerikai család őrizheti a saját bitcoinját. own Bitcoin, and a wealthy person És egy nagyon gazdag ember can either hold $10 million of Bitcoin tarthat 10 millió dollárnyi bitcoin in self-custody, a saját őrizetében, or if I live in Africa, I can move the $10 million of Bitcoin to Monaco, vagy hogyha én Afrikában élek, és ugye most a gazdag személyekről beszél, gond nélkül tudok elmozgatni 10 millió dollárt Afrikából Monakóba, Singapore, Szingapurba, London, Londonba, Paris, Párizsba, New York, New or Yorkba, Miami Beach. Miami Beachre. And that is not an option you have with your gold. És ez nem opció, hogyha te neked aranyad van, It's not an option you nem opció, have with your dollars. hogyha dollárod van. When you're an Argentine citizen Hogyha te argentínai állampolgár vagy, and you actually call up the bank and say, és fölhívod a bankot, hey, move my $1 million out és mondd meg nekik, hogy utald át az 1 millió of dolláromat Argentina, send Argentínából it to Switzerland. They're like, Svájcba, azt mondja, majd röhögnek rajtad. Not so I got fast. No, they've- Felejtsd el! capital controls, they have Tehát ugye itt a kontroll. banking controls. The people in Lebanon with millions of dollars in Tehát a lebanoni dollármilliómosok Lebanese banks, they wanted to get their money out of Lebanon. It was like, well, sorry, your funds are frozen. Why? azt mondták nekik, hogy na bocsi, le vannak fagyasztva a eszközeid. Because the bank never Miért? had the $1 million. Mert soha nem is volt meg nekik a millió dollárjuk. You put the $1 million in the bank in Lebanon, Te beteszed az 1 millió dollárt a bankba, Libanonba, they turned around and loaned it to the government. ők odaadják a kormánynak, It's gone. The government spent és már eltűnt. A kormány már the $1 elköltötte. million. You try to get the money Te próbálod kivenni a pénzet, out. The bank closes its doors, a bank bezárja az ajtókat, right? Is that illegal? No, ez illegális? Nem, because the guy that runs the government mert a fickó, aki a kormányban van, passed a law declaring ő hozott egy törvényt, a bank holiday for és meghozta ugye a banki ünnepet, tehát ezt úgy nevezik ugye, amikor bezárják a bankokat, the good of the country, a ország jóvoltája miatt. saying that we can't allow you to redeem your dollars. És nem engedhetjük meg, hogy te a saját dollárjaidat kivegyed. So the bottom line is, Tehát ugye, akkor nézzük meg, mi a lényeg. if you're trying to use money that requires banks, Hogyha te próbálod a pénzt használni, amihez ma a bankokra van szükséged, you can't trust the banks, nem bízhatsz meg a bankokban. right? You certainly can't trust the banks in Africa. Tehát főleg nem bízhatsz azokba a bankokba, ami Afrikában In vannak, South America Dél-Amerikában, and most of Asia. és a Ázsia legtöbb országaiba. It used to be Americans thought they could trust American bank. Valamikor ez egy gondolat volt, hogy lehet bízni az amerikai bankokba, Now they're realizing that they can't trust de most már az emberek kezdenek ráébredni, hogy már az amerikai bankokba se bízhat. American banks. So the first order impact of the banking crisis is Tehát az első hatása ennek a bankügyi krízisnek people think, well, maybe the money I had in the bank's going away, and so az, hogy az átlag személy már úgy gondolkozik, hogy lehet, hogy ez a pénz el fog úszni a bankomba, I ought to put it in a bank in cyberspace that it, és lehet, hogy jobb lesz, hogyha én beteszem ezt egy cyber űr lévő
digitális bankba, isn't controlled by the government amit nem tud kontrollálni a kormány, or by the bankers, vagy a bankárok, and that's Bitcoin. és ez per pillanat a bitcoin. The second order impact A második hatása is the solution to the banking crisis a megoldás erre a bankügyi krízisre is print more dollars. az, hogy nyomtassál még pénzt. And if you print more dollars, És hogyha nyomtatsz még pénzt, the actual monetary inflation rate goes 10%, 15%, akkor a monetáris infláció 10%-ra fölmegy 15%-ra, 20%. 20-ra, 30-ra. So you think, why do you think those bonds crashed? Tehát mit gondoljátok, hogy ezek a kötvények miért omlottak össze? Because they're actually claims on dollars. Azért, mert ugye dollárba várják a hozamokat. Do you really want to hold $1 billion of Zimbabwe dollars? Tehát akarod te otthon tartani a házadba egy milliárd zimbabwei dollárt? What if I offered you 10 billion Zimbabwe dollars? Tehát mi van akkor, hogyha én azt mondom neked, tessék, itt van 10 milliárd zimbabwei dollár? I mean, the answer is it's going to a nickel. Tehát a válasz, hogy egy centet se fog érni nem sokára. Okay. So if the paper currency keeps crashing, Tehát, hogyha papír pénzeknek az értéke folyamatosan omlik lefele, then you can't own anything that's currency related. tehát akkor nem birtokolhatsz semmit, ami papírpénzbe kapcsolatos, You can't own a currency derivative. You need to own és még ráadásul a papírpénznek a derivatíváját sem birtokolhatod, ami ugye az államkötvény vagy a kincstárjegy, something that politicians can't print more of. vagyis birtokolnod kell valamit, amit a politikusok nem tudnak még többet nyomtatni. Okay, well, that's oil. Jó, oké, azt mondja olaj. That's land. Mi az olaj? Olaj tulajdonképpen az föld. But the problem is, try hauling 100,000 barrels of oil. De mi a probléma? Próbáljál 100 000 hordó olajat birtokolni. From where you are to London, where you want to És be. próbáld átvinni onnan, ahova éppen akarsz elmenni. How are you going to do that? Vagy hogy fogod tárolni otthon? Hogyan? Hogyan fogod csinálni? I'll give you $1 billion of land in Central Africa. Adok neked egy $1 milliárd értékű földet központi Afrikában, And then someone takes over with machine guns and és oda jönnek automata fegyverekkel, és átveszik az uralmat a te földed alatt, declares that és everyone azt mondják, with large amounts of land hogy mindenki, akinek több földje van, now loses it. el fogja veszíteni, mert csak hoznak egy törvényt. That happened in Zimbabwe. Ez történt Zimbabwe-ban. You're going to pick up the land on your back and carry Tehát it. mi van, fasz, mert föl fogod venni a földet, a hátadra teszed, és átviszed valahova máshova? So it's simple. If people lose Nagyon egyszerű a történet. faith in the banks, Amikor az emberek elveszítik a hitüket, vagyis a bizalmukat a bankokba, they lose faith in currency. When ők elveszítik a bizalmukat a papírpénzbe, they lose faith in the currency, they lose faith in the government. és el fogják veszíteni a bizalmat a kormányuk iránt. When you lose faith in the bank, the currency, and the government, Amikor a bankokba elveszíted a bizalmat, a papírpénzedbe és a kormányodba, and someone says, what can you trust? és valaki megkérdez, hogy miben bízhatsz, The answer is you can trust Bitcoin a válasz bitcoinba bízhatsz. because you can custody your own Miért? Mert saját magad tarthatod, asset. You can run your own node. saját magad futtathatod a nódot számítógépeden, And at the end of the day, even if the Chinese want to shut it down, they can't. és ha bármilyen rossz dolog történik, amire ugye általában az emberek mondják, hogy megtörténhet, tehát hogy például a kínaiak át akarják venni az uralmat, nem történhet If meg, the Russians want to shut it down, hogyha a oroszok le akarják állítani, they can't. If nem tudják megállítani, any nation state ha bármelyik állam a földön le akarja wants to shut állítani, it down, they can't. If they, nem tudja megállítani,
the US wanted to shut it down, És mi van, ha most mi Amerikába le akarjuk they állítani? can't. Nem tudjuk megállítani. And so everybody wants something Tehát mindenkinek kell that they valami, can trust, that amiben bízhat. is beyond the reach Ami a kezük, tehát amit a kormány nem tud elérni. of a corrupt politician, A korrupt politikusok, a corrupt corporate executive, vagy korrupt, korporatív, vagyis nagy cégnek az igazgatója nem tud hozzáférni, or they don't have to be corrupt. They can just be well-meaning, trying to do the right thing. és nem is kell korruptnak lennie tulajdonképpen, vagy rossznak, hanem lehet, hogy ő jó dolgot akar elérni, In a misguided fashion, csak egy teljesen rossz irányú lépésekkel, and meddling with your economic life. This- és tulajdonképpen szórakozik a te gazdasági életeddel. If there's ever been a time for you to make that argument and make it aggressively and scream it off the top of your lungs is right now, especially the fact that 3 out of the 4 largest banks that ever gone out of business in the history of America Tehát nem volt már olyan érzésed, hogy fölmenni az emeletre, vagyis az épület tetejére, és kiordítani ott, hogy azért elég nagy 3 bank ment most csődbe Amerikában, were done in the last 90 days. You got és ez az utóbbi 90 napban történt. WAMU was the biggest, which was September of 2008, Tehát ugye 307 billion. First 307 milliárd volt 2008-ban, ugye? Republic was First Republic Bank 212 billion. That 212 milliárd dollár, was May 1st. Silicon május 1-én. Valley Bank, March 10th, 209 Silicon Valley március 10-én billion. 209 milliárd dollárt bukott. Signature Bank, Signature Bank March 12th, március 12-én 110 billion. And 110 milliárd the dollár, next one, closest one to it, és a legközelebbi, ami közel van, is IndyMac. az az IndyMac. If you remember IndyMac, it was only Azt emlékeztek IndyMacre? a $31 billion Ott csak 31 milliárd dollárt. company back then in 08. So someone may be listening to this and say, oh my God, this guy's right. Maybe Hát azt mondja, hogy hogyha így elgondolkozok, azt mondja, lehet, hogy ennek a fickónak igaza van. I ought to start moving my money out of my bank. Hát lehet, hogy ideje lenne a pénzemet kivennem a bankokból. As soon as possible. And, És minél gyorsabban. you know, Jamie Dimon, I know these guys are trying to get people not to take their money out of the bank. Hát azt mondja, tudom, hogy a Jamie Dimon ugye azt nem akarja azt, hogy te kivegyed a pénzt a jó ki JP Morgan bankjából. And have too many bank runs because De azt mondja, túl sok most már a bankcsőd. if they do that and some are taking their money out of their bank and putting it in the money market, is Michael saying take my money out of És lehet, hogy a Michael, amit mond, hogy vegyem ki a pénzt a bankból, and put it in Bitcoin? és rakjam be a Or bitcoinba, are you saying maybe take it and put it in a bigger bank? és lehet, hogy ez nem a legjobb. Lehet, hogy egy nagyobb bankba kell betennem a I'm a pénzemet. little concerned, Michael. You sound smarter than me. What should I do? Yeah, Tehát azt mondja, te egy okos ember vagy, mit kéne tennem? average person's thinking that Tehát egy átlag személyről beszélek, aki így gondolkodik. right now. So are you saying that these 3 out of 4 largest bank that És azt mondja, tulajdonképpen te is azt mondod, hogy ez a 3, a 4 legnagyobb bank közül, went out of business akik tulajdonképpen csődbe mentek, that happened last 90 days, ami a utóbbi 90 napban történt, there's more to come and hogy még valami jönni fog ezután, things are going to get uglier than what it's és a helyzet még rosszabb been the lesz. last 90 days? Or are you just saying the fact that if you keep your money in the bank, at any point they can make Vagy csak azt mondod, hogyha pénzedet tartod a bankba, bármikor is, that decision and control your bármikor tudják tulajdonképpen átvenni a kontrollt felett. money? I'm saying that money is a store of value. Tehát én azt mondom, hogy a pénz az egy érték tartó eszköz. And there are multiple monies, and they're not És rengeteg a pénzfajta, created equal. So és nem egyenlőek a kriptóval. let me give you the world's worst money. Akkor példát adok a világ legrosszabb pénzéről. The worst money in the world is like Argentine peso. Tehát a legrosszabb
világ pénze az az argentinai peso, or Venezuelan vagy a venezuelai bolivár, bolivars or Zimbabwe dollars vagy zimbabwei dollár, or Nigerian naira. vagy nigériai naira. Weak money. That Ezek gyenge pénzek. the official inflation rate in Argentina is 105%. Tehát a hivatalos infláció ráta Argentinában 105%. But that's the official rate, De ez a hivatalos. which is that understates it. The Ami tudjuk, hogy mindig alá van becsülve. actual inflation rate would be higher. Tehát az aktuális biztos, hogy magasabb. And if the inflation rate is running 100%, that means your money is losing half of its value every 12 months. Tehát ez egy tiszta matek, hogy minden 12 hónapban a felére csökken a pénzednek az értéke. That means that within 10 years, you have nothing. Tehát az azt jelenti, hogy 10 év eltel és semmit sincs. Okay. So bad money, Tehát ugye a rossz pénz, bad currency or bad money loses all of its value over the course of a few years. tehát a rossz pénznek tulajdonképpen egy 10 éves periódusban, vagy még rövidebb idő alatt elveszítik az összes értéküket. So in Venezuela, you lose all your value in 36 months. Tehát a Venezuelában 36 hónap alatt, tehát 3 év alatt elveszíted az egész értékét a pénzednek. In Argentina, in 10 to 20 years, Argentinában 10-től 20 év. the Argentine peso was 1 to the dollar. Azt tudjátok-e, hogy a argentinai peso az 1:1 volt a dollárra, amerikai dollárra. 21 years ago. 21 éve ezelőtt. If you had $1 million, Hogyha akkor te $1 millió vettél volna 1 millió pezót 21 years ago, 21 évvel ezelőtt, the Argentine peso right now is about 480 to the dollar. tehát per pillanat 480 argentin peso $1. So that's not a 99% loss. Tehát ez nem 99%-os bukás, That's a 99.8% ez 99,8%-os bukás. loss, right? In how many years? 20? 21 years. És ez 21 év alatt. Okay. So what I'm saying is you don't have money if you have weak currency. Tehát tulajdonképpen ezzel azt akarom mondani, hogy neked nincs pénzed, hogyha gyenge valutába tartod. Now let's take strong currency. Na Well, akkor nézzük a erős pénzeket. the strongest currency in the world is the dollar. Tehát a legerősebb úgymond, ugye a dollár, That's not money. You're losing 99% of your wealth. de ez sem jó pénz, mert ugyanúgy 99%-át a vagyonodnak Over elveszíted, the course of 90 years. And de itt Amerikában kicsit jobb a helyzet, mert 90 év alatt veszíted el. the US dollar, maybe more. The US dollar, the only difference between the US dollar and the Tehát az egyetlen egy különbség az amerikai dollárban peso és a peso között, is whereas it takes 20 years to tehát hogy amott 10-től 20 év kellett, hogy majdnem mindenet lose elveszítsed. your family's fortune in the Tehát, hogy egy családi vagyon, ami összejött ugye egy élet során, hogy elveszítsed, tehát ugye Argentinában 20 év kell, peso, it takes about 90 years Amerikában ehhez 90 év kell. to lose your family's fortune in the dollar, Tehát ugye dollár értékben. right? My house in Miami Beach Azt mondja, most mondom el nektek, hogy az én házam Miami Beach-en was $100,000 $100,000 lett megvéve in 1930. 1930-ban. It was appraised at $46 million a few years ago. Pár évvel ezelőtt $46 millió becsülték az értékét. Oh, do the calculation. Azt mondja, számolt ki. It's on a path to be worth $100 million. Tehát az úton van afele, hogy a házam már $100 millió érjen, Which means that the US dollar ami azt jelenti, hogy az amerikai dollár, will have lost 99.9% ami azt jelenti, hogy 99,99%-át elveszítette az értékéből of its value 100 év alatt. over 100 years. Warren Buffett knows this. Charlie A Warren Buffett ezt tudja, a Charlie Munger Munger knows this. Basically, tudja ezt, the bottom line there is your money in the bank isn't money. tehát a pénz a bankba az nem is pénz. Okay, so the answer is you shouldn't have any money in a bank. Tehát a válasz,
hogy soha nem is kéne, hogy legyen a bankba pénzed. right? You're basically losing 7% of all your wealth Tehát alapvetően 7%-át az egész vagyonodnak veszíted every year in a minden évben, good year. amikor jó év van. If it's the dollar, you're losing És 15%-ot 15% of your wealth in a not good year. If egy rossz évben. it's the dollar, És ez dollárban, you're absolutely losing all your money over the tehát ugye mindenféleképpen veszítesz. course of a decade. Már egy 10 év alatt is rengeteget veszítesz. So that's kind of weak money. Awful Tehát ez a gyenge pénz. money is developing world money, the Lebanese pound. The Lebanese pound got devalued. I mean, you would have lost all your money in 5 years if you had Tehát ugye Lebanonban például 5 év alatt elveszíted az összes the értékét. pound. The strongest money, decent money, okay money was gold, but Tehát ugye a legtisztességesebb és egy oké pénz ugye az az arany volt. not great. The De nem annyira nagyszerű. strongest money in the world is Bitcoin. Per pillanat a legerősebb pénzeszköz a bolygón az a bitcoin. Because Bitcoin is absolutely capped at 21 million. It is Tudjuk, hogy csak 21 millió lesz, global money. globálisan működik. You could take $1 billion of Tehát foghatsz most $1 milliárd értékű bitcoint, Bitcoin across the border. You át tudod vinni a határon, could transfer it to a counterparty, át tudod utalni bárkinek, and no government can és nincs az a kormány a bolygón, ami ezt megakadályozhatja. that, and nobody can inflate that. És senki nem tudja inflálni ezt. And so my answer there would be Tehát a válaszom az lenne, you can't trust any bank. tehát nem bízhatsz egyetlen egy bankba sem, Yeah. You certainly can't trust a bank in Lebanon. Read about tehát próbáld azt mondja megbízni a libanoni bankokba. these banks. You can't Vagy olvassá egy kicsit, hogy ott mi történik. trust a bank in Africa. You Vagy Afrikában, can't trust a bank in Asia. vagy Ázsiában. Michael, but if you call Chase, their customer service is amazing. Jó, de azt mondja, hogy ha a Chase bankot meghívod, az ő supportjuk, ugye a ügyfélszolgálatuk fantasztikus. How is the customer service with Bitcoin when you call the 1-800 number? Azt mondja, mit mondanának a bitcoinnál, hogyha hívod a segélyszolgáltatót? There's nobody working at the bank of Bitcoin to Tehát senki nem dolgozik a bitcoin banknál, mert ilyen nincs, steal your money. hogy ellopja a te pénzedet. Tehát ezt válaszolnám. Right? Thanks There's for no, calling there's, Bitcoin. This is John calling. I can't do nothing for you. You got to make the decision yourself. But I just want to say hi to you. Ugye ezzel azt a érzéket akarja kelteni, hogy igenis neked kell birtokolnod a privát kulcsokat, neked kell, mert ugye te őrzöd a saját bitcoinodat. Tehát ugye itt most azért mondja, hogy a banknál azért kapsz egy segítséget, bitcoinnál neked kell megtanulnod, hogyan kell őrizned, és hogyan kell tartanod. De ezt egyszer megtanulod, körülbelül ha rászánsz egy fél óra tanulást, vagy 1 órát, és már megvan. you Hallgassátok tovább. Bitcoin is a bank in cyberspace A bitcoin az egy cyber űrben lévő bank, run by incorruptible amit nem kormányok, vagyis egy korrupció biztos űrben software. It's going to keep egy szoftver, your money. amely megtartja a te pénzedet és az értékedet, If you are incompetent, és hogyha te béna vagy, és nem tudod then használni, you're going to suffer the consequence. akkor megszenveded ennek a következményeit. But let's think about what banking executives in the U.S. do. The De nézzük meg, hogy egy banki igazgató mit csinál Amerikában. U.S. banking system is the best in the world. Here's what they do. You put $100 billion Te beteszel a bankba $100 milliárd, into the bank. They have the deposits. megkapják ugye a depozitot, They turn around. The Federal Reserve interest rate, short-term rate was 0. tehát a rövid kamat a Fednek az 0 volt,
And these guys went and invested $100 billion of those deposits in mid-dated, long-dated sovereign És mit csinál a bank a te pénzeddel? Ha fogják azt a 100 milliárd dollárt, és befektetik közép-hosszú távú ilyen államkötvény debt that papírokba, was yielding ami adósság tulajdonképpen, 1.8% és 1,8%-os hozamokkal. interest. The Federal Reserve took the interest. By the way, would you loan me money for 30 years at 3% interest rate? Azt mondja, jó, akkor fordítsuk meg. Te adnál nekem 100 milliárd dollárt 30 évre, éves 3%-os kamatra? Like, can you imagine that if the inflation Elbírod te ezt képzelni? rate was 8 or 10%? Amikor 8%-os vagy 10%-os az infláció ráta. Would you loan money out at 3% interest rate Te for the odadnád nekem 3%-os kamatra? rest of your life? Not in a million years. Hát a millió évben sem adnám oda neked. Okay, that's what the banking executives Ez pontosan az, amit az összes bank igazgató tesz per pillanat. the U.S. did. At the point when the You're talking about interest, Silicon Valley Bank. all of them, Nem csak a Silicon Valley, az összes bank. right? Pretty much, Signature, all these guys. not just Nem csak azok, ami csődbe the ones that mentek. went bankrupt, right? There's a host of banks. I think they had, what was it, like $800 billion of unrealized losses. Tehát 800 milliárd nem realizált veszteségük van most a nagyobb bankoknak Something. Amerikában. A host of banks went, and anybody that bought mid-dated or long-dated bonds Tehát mindenki, aki kötvényeket vásárolt, at the bottom of the market when interest amikor a piac ugye az alján volt, rates were zero, amikor a kamatok nullák they were voltak, loaning out money forever at 2% interest. azok or örökké adták csak kifele a hiteleket 3% 2%, 3%-ra. or 1.5% interest. And as soon as you redeem, what happened, of course, is the Fed raised interest rates from És 20 mi történt? A Fed ugye megemelte a kamatokat, 5 basis points. Actually, the rates went from 0 to 500 basis points in tehát ugye nulláról 5%-ra fölmentek tulajdonképpen a kamatok 12 months. 12 hónap alatt. That's the sharpest increase in interest rates in Ez a legmagasabb és a leggyorsabb kamatemelési ráta az Amerika történelmében. That in itself is, I'm not going to say what it is. It's Ez magában, ki sem mondom, hogy mi ez. it's just horrific, Ez szörnyű. terrifying to think that any Szörnyű public servant és elrettentő az embereknek elgondolni, hogy mit csináltak. would do that. But it's equally terrifying to think that if I was your money manager and if És hogyha én lettem volna neked például a menedzsered, you had given me all your money és te odaadod nekem az összes pénzedet, when interest rates were zero, amikor a kamatok nullák voltak, and I said, well, I guess interest rates will stay zero for the next 30 years. és én azt mondom, hát én azt gondolom, hogy a kamat ráta a következő 30 évig nullán marad, And so I'm going to loan it out as a bond and lock in a price of 2%. és veszek államkötvényt 2%-ba, és ezt lekötöm 30 évre, You would have thought I was crazy. te azt gondolnád, hogy őrült vagyok. There is no individual, no corporation, no rational corporation, no economic actor Tehát nincs olyan ekonomiai szereplő, magánszemély vagy cég, that would loan money forever aki adna kölcsönt örökre. for 3% interest when inflation is running double or Amikor 3%-os hitelre adnak ki, amikor már duplája az infláció triple rátára, that. So the vagy question is, triplája. who would? And the answer is a bureaucrat, És ki tenné? Hát kik? A bürokraták. either a governmental bureaucrat, Vagy kormányzati bürokraták, someone that is coerced by regulatory policy where they're forced to. vagy aki rá van kényszerítve, hogy ezt csinálja. For example, a bank can't buy Bitcoin, Tehát ugye azt tudjátok, hogy például a bank nem vehet bitcoint. but a bank is almost obligated to buy treasuries. De viszont rá van kényszerülve minden egyes bank, hogy kincstárjegyeket vásároljon.
right? So the politicians create a Tehát a set politikusok hozzák létre ezt of rules a szabályzatot, that strongly encourage you to do certain things and ami tulajdonképpen téged arra bátorít, hogy bizonyos dolgokat csináljál, strongly discourage you to do és bátortalanít, hogyha más dolgokról van other szó. things. And generally, they encourage you to do the thing which is probably least economically viable. És tulajdonképpen pont arra késztetnek téged, hogy a legrosszabb gazdasági döntést hozzad meg. But there are probably local organizations and banks in foreign countries that own their own local currency, right? És ugye nagyon sok olyan bank van másik országokban, akik a saját országuk pénzét ugye birtokolják. Would you buy, an African currency with inflation rate of 200%? Hát azt mondja, venné te bármilyen afrikai állampénzt, hogyha abban az országban 200%-os az infláció? A year? No, but people Hát nem venné. do. Why? De az emberek megteszik. Miért? Because the government controls or owns the entity and Mert ugye a kormány irányítja azokba az országokba a bankokat, és rá kényszerít. force that. So Just to finish this topic before we move on, when you said all these guys that are given, their money for 3% over 30 years or whatever, there's a lot of them. Silicon Valley Bank's not the only one. Na, akkor fejezzük be ezt a részt. Azt mondja, nagyon sok, akkor ezek szerint nagyon sok bank ugyanezt tette, amit mondtál, ami teljesen felelőtlen. There's a lot of these guys that are most doing of it. the banks. Most of the banks are We doing it. looked The at the chart. Remember that chart? Exactly. 64% who was above And it, then JP Morgan was the little guy at the 14% end. at the, yeah. Yeah. so- Tehát van egy chart, ugye, ami mutatja, hogy tulajdonképpen minden egyes Invest your bank money ezt in any csinálta. bank that's basically betting it on But- irrational Akik a legjobban voltak ennek kitéve, azok már csődben mentek. investments. You say something like that as a guy that's a billionaire. The average guy's not a billionaire. The only thing they know. Jó, te most beszéltél itt ugye a milliárdosokról, egy átlag személy nem milliárdos, ugye azokkal mi All they van? do is walk up to the bank. So it's a different scenario you're in. But Yeah. the question I want to ask you is the following: are you saying there's going to be bigger banks that are on the line right now that we could see popping up that they're in the same situation? Because if most Szóval, esélyes az, hogy, és én tudom, hogy még kérdezem, mert már ugye gondolom elindult a gondolatmenet a fejébe, hogy ő neki persze a nagyobb banknál van a pénze, és most kérdezi, hogy megtörténhet-e ez a nagyobb bankoknál is, ugye az Egyesült Államokban? most of them are doing it, Powell's not lowering rates, and they're saying he's not going to do it till December. So how És much? ugye most már a rátákat nem növeli, és mondta ugye, hogy elvileg ugye a Fednek az elnöke mondta, hogy decemberig nem fogják emelni a kamatokat. Longer can these guys handle these types of conditions? Yeah, so let me just answer two questions. What do I think will happen in the banking system and what do I think a person should do? Tehát először válaszok kétféleképp, ugye, hogy a bankügyi szektorban, és mit kéne egy magánszemélynek tennie. What I think happens in the banking system is all of the regional banks, the small, mid-sized banks are at Tehát a kicsik és a közép kategóriai a bankok massive disadvantage right now because hatalmas előnytelenségben vannak a nagy bankokkal szemben, the government is showing that they're vagyis not going to inkább bail mondom, hogy hatalmas hátrányban vannak. out those equity holders. So there's a migration of deposits from És most mi történik? Migráció a depozitoknak, tehát a kisebb bankoktól és a közepes bankoktól a nagy the bankokba. small banks to the big banks. I think the JP Morgans, the Bank of Americas, the Tehát mega a Bank of America, JP Morgan, banks will continue. They'll be just fine. They'll be és azok még egyenlőre, köszönjük szépen, jó vannak, supported by the government. mert ugye őket még a kormány is támogatja. The small banks are going to struggle, A kis bankok szenvedni fognak, and that's what you see going on right now. és ezt látod most. If you're a depositor, I mean, you'll probably get bailed out by the government. If Tehát, hogyha te egy betétes vagy, akkor tégedet többi valószínű úgymond kiment a kormány. you're a bondholder in the bank or an Hogyha már a bankba bizonyos kötvényeket tartasz, equity holder of the bank, you won't get bailed out, akkor nem leszel right? megmentve. And so there's a crisis for investors. Úgyhogy egy krízis van a befektetők körében. Whereas everybody that's a depositor doesn't want to sit around and take the risk, right? I mean, Ahol az emberek már nem akarják vállalni ezt a rizikót. who wants any anxiety? So I think that
to the extent that you rely on banks, clearly the world is waking up and the US is waking up and they're Tehát ugye, ami a bankokat illeti, tehát az Amerikában az emberek kezdenek felébredni, thinking I want to be with big banks. hogy tulajdonképpen nem akarok kis bankokkal bankolni. I wouldn't have my money in a bank anywhere outside the US and És én igazából sehol az Egyesült Államokon kívül nem szeretném tartani a készpénzemet, weak country, right? és semmilyen országban. You need to be in a rich, strong country to, Tehát muszáj, hogy legyen egy gazdag, erős ország, with a rich, strong bank. egy erős, gazdag banka. With regard to what individuals should do, De nézzük meg, hogy mit kéne egy magánszemélynek tenni. I think the logical answer is for expenses, if you have expenses, Tehát a logikus válasz az, hogy a mindennapi költségeidre in the next 3 months, következő mondjuk rá 3 hónapra, you have your expenses in the local currency, tehát legyen abba a lokális valutába, mindegy, hogy melyik országban which élsz, is the peso, the legyen az peso, akármi, the whatever, because it's legally obligated mert legálisan ugye rá vagy kényszerítve, hogy azt használjad a saját for you to országodban. pay in the local currency. For the next 3 years of De a következő 3 éves költségeidre, expenses, or 1 to 3 years of tehát 1-től 3 éves költségekre, expenses, you put your wealth in the strongest world currency in the azt a világ legerősebb valutájába tegyed, world. That's the dollar right now. But és per pillanat ugye ez dollár a you világon, make sure that you have that currency either self-custody de legyél biztos, hogy ez a pénz nálad legyen, tehát hogy te őrizzed, és ne a or you bankba, have it in a bank that you trust. That's hard. és ugye ez nehéz, You can't find a bank. If you were in Lebanon right Can now, we try mert hogyha Lebanonban vagy, akkor bajba a vagy, few banks? if you were in Lebanon right now, you wouldn't put your money in any bank. tehát ott nem fogod betenni semmilyen bankba a You pénzedet, would actually put it on the Bitcoin blockchain. tehát ott a bitcoin blokkláncra raknád. For any amount of money you want to keep the rest of your life, De az összes többi pénz, amit a életed további részébe, a életed végéig meg akarsz tartani, if you want to give it to your kids, if you vagy a gyerekeknek akarsz valamit want hagyni, to actually retire on it, anything that's investable vagy vagy akarsz akár nyugdíjat, vagy bármi, asset, you would put it in Bitcoin. akkor bitcoint fogsz vásárolni. You would put it in the strongest possible A legerősebb létező per pillanat world currency, világ valutájába. the global money, and that's Bitcoin. You're not going to get rich investing És nem fogsz meggazdagodni in dollars, azzal, hogyha dollárt veszel, and you'll lose all your money if your dollars are tehát te elveszíted az összes in a pénzedet, weak bank, and if your hogyha a dollárod egy gyenge bankban van, dollars in a strong bank, you'll just get poor slowly. ha meg egy erős bankban van a dollárod, akkor csak el fogsz szegényedni lassan. And you're going to get poor. You're going to get poor rapidly És nagyon gyorsan szegény leszel, if your money is in not the dollar but a ha a pénzed nem dollárban weaker van, currency, and hanem valamilyen másik ország you're going to valutájában. get completely bankrupt if you trust És teljesen csődbe is a mehetsz, weak bank. hogyha bízol a gyenge bankokba. And so MicroStrategy, by the way, has A MicroStrategy-nek igazából we have like $90 million. van körülbelül 90 millió dollárunk, We had $4+ billion worth of Bitcoin. 4+ milliárd dollár értékű bitcoinunk, So go figure, right? hát akkor próbáld kiszámolni. 98% of our assets Tehát a értékünknek a 98%-a are actually in the strong a világ legerősebb pénzében van, 2% és csak 2% is in the world's strongest currency in a világ legerősebb valutájában a van, good bank és egy jó banknál, and one of the big 4 banks. az egyik a 4 legnagyobb banknál az Egyesült Államokban, And that's about as much exposure as I want to a currency. és ennyi a
kitettségem, amit én akarok egyáltalán egy fiat pénz felé tenni. currency. Well, you're obviously a true believer when it comes to Tehát valójában látszik, hogy te teljesen 100%-ig bízol és hiszel ebben. Bitcoin, no doubt. How much of it the fact that we live in Miami and we see people fleeing Venezuela, Argentina, moving their money here, getting out of Brazil, És azt mondja, látjuk azt, hogy az emberek Brazíliából, Argentinából, Venezuelából, Bolíviából mozgatják a saját pénzeinket, és jönnek ide hozzánk Miamiba. getting out of Cuba, you know, it's all Like South Cuba, America moving to Miami, as well as all around the world. But how much of that helps, I guess, codify your ideology on Bitcoin? Hogy segíti ezt tulajdonképpen az ideológiádat a bitcoinnal szemben? Or you're 100% anyway, and this just sort of reaffirms everything you believe when you see these people moving here? Vagy minden, amiben hiszel, téged csak ez megerősít, amikor látod, hogy azok az emberek mozgatják a értéküket, vagyonukat ide. You know, you need this near-death experience that Tehát meg kell, hogy történjen ez a halál közeli élményed, this mortality event egy olyan esemény, before you will open your mind mielőtt kinyitod az to elmédet, embrace a new idea. hogy egy újabb ötletet elfogadjál. You know, and if you live in Argentina, when you talk to Argentines, they say, my family has been completely bankrupted twice in the És hogyha egy argentinnal beszélgetsz, akkor azt mondja, hogy a családom már kétszer csődbe ment past 30 years. az elmúlt 30 évben. Okay, so in South America, if you live in Venezuela, well, they've all been bankrupted twice in 10 to 15 years. Azt mondja, a Venezuelában az emberek csődbe mentek 10-15 évente. If you live in Brazil right now, I think the interest rate's getting approaching 14%. Tehát ugye Brazíliában per pillanat ugye olyan 14%-os az Like infláció. money is hard to come by. And if you live in Africa, the Ha Afrikában élsz, Africans live under the CFA, colonial franc, where they lose half their money every time they change currencies. tehát minden alkalommal, ha már váltják a pénzt, már 50%-át elveszítik az értékéből. And it's not convertible. And if you lived in Nigeria, you know, you wake up one day and the bank says you're only allowed to have $42 a day. És azt mondta, hogy te Nigériába élsz, akkor egyszerűen csak fölébredsz, másnap reggelben mondják a tévébe, hogy innentől kezdve $42 vehetsz ki a bankból. And if you live in India, that you know, you wake up one day, this press release that says all rupee notes of 10,000 rupees or whatever above are now illegal. És hogyha Indiába élsz, akkor meg fölébredsz, és azt hallod, hogy a 10,000 címletű bankjegyek holnaptól illegálisak, tehát nem érnek semmit. And you have to turn them all in the next És mind be 48 kell adnod a következő 48 órában. hours, or else they're null and void. Vagy már tulajdonképpen nem érnek And semmit. someone just invalidates the currency. If you lived in Ugye ez azért mondja, mert ezek mind megtörténtek. Russia in 1998, all Hogyha 1998-ban ott éltél volna the Oroszországban, banks failed and the ruble went to zero az összes bank csődbe ment, és a rubel nullára ment. and everybody lost everything. És a legtöbb ember mindenét elvesztette. So I think that that people that live in other jurisdictions, if they've ever been completely bankrupt Tehát, ha az emberek más fennhatóság alatt élnek, és még nem érezték azt, hogy teljes csődbe or seeing mentek, their economy completely collapse, vagyis azok az emberek, akik ezt Sri megélték, Lanka, another good example. Sri Lanka úgy szintén egy jó When példa. that happens, then Én mondanám, ugye volt Jugoszlávia, when someone says, okay, well, here's a bank in cyberspace and an asset that no one can meddle with and no one can corrupt or tamper with, és ugye, hogyha most azon gondolkozol, hogy mi az, amit senki nem tud mozgatni, nem tudja korruptálni, nem tudja inflálni, you think, well, tell me more about that. akkor mondjál már egy kicsit többet erről. But if you're a wealthy American, if you're Warren Buffett, Tehát, hogyha te, és most ezt figyeljetek, ez egy nagyon jó rész, ez nagyon sok választ ad azoknak az embereknek, akik még mindig körömmel ragaszkodnak a régi rendszerhez. Hallgassátok meg ezt. Ha te Warren Buffett vagy, you know, we have a very famous example, a video that's going viral on Twitter.
Tehát van egy nagyon jó példa, egy videó, ami szétterjedt a Twitteren. 13-year-old girl said 13 éves lány to Warren Buffett, I'm mondta a Warren Buffettnak, really worried about én nagyon aggódom the US dollar az amerikai dollár miatt, as the reserve currency hogy az a tartalék pénze a of világnak. the world. We're printing lots and Tehát mi rengeteg ilyen dollárt nyomtatunk, lots of dollars. And if we're not the reserve currency, és ha mi egyszer csak megszűnünk tartalék pénznek lenni a the világon, value of the dollar is going to collapse. We're going akkor a dollár értéke összeomolhat, to have hyperinflation. és hiperinflációnk What lesz. should I do, Mr. Mit kéne tennem, Warren Buffett úr? You know, and I wouldn't normally criticize, you know, a respected, successful business És én igazából soha nem kritizálnák egy nagyon elismert, sikeres üzletembert, mint amilyen a Warren person of Buffett, his age, but főleg a koránál fogva, he and Charlie Munger did choose to go up on stage and answer de ők döntöttek arról, hogy ő, tehát a Warren Buffett és a Charlie Munger oda mennek a színpadra, és válaszolni fognak a kérdésekre. questions and give financial guidance És valamilyen pénzügyi irányt adnak az and embereknek. advice and investment advice, and they are looked up to. És And so you watch Warren Buffett answer És figyeljétek a válaszát, ugye meg lehet találni ezt a Twitter videót, and his answer is, well, yeah, I mean, és a válasz, I igen, guess the Fed inflated a Fed inflálta the money, but they a pénzt, needed to. de muszáj volt megtenniük, And, you know, it's really difficult, és igazából igen, nehéz, you know, and politicians have difficult problem. és a politikusok most nehéz problémával néznek szemben, And yeah, you're right, it is a és igen, igazad van, problem. And ez egy probléma, Munger will say, you know, the dollar és a Munger meg arra azt mondta, hogy a dollár, is going to zero. It's going to zero. They know it's a problem. a dollár valóban lemehet a nullára, tehát ők tudják, mi a probléma, And then he kind of meanders through it with an end advice, which is, és a végén azt mondja, most ott az Eko elkezdett a gazdaságról beszélni, és egy utolsó, ugye úgymond tanács az volt, well, you know, I don't know, but you know, hát nem tudom, America's a great country. de az Amerika egy nagyszerű ország. Don't bet against America. Ne fogadjál Amerika ellen. But the blood curdling, terrifying, you know, depressing, De a szörnyű, depresszív you know, takeaway from the clip érzés ebből a videóból az, is the 13-year-old girl knows what the problem hogy a 13 éves lány érzékeli a problémát, is. The country's full of people that can articulate the problem and write és tele van ugye az országunk olyan emberekkel, akik ezt a problémát igenis tudják és megértik, 1,000-page books on the problem. és már több 1000 oldalas könyveket írtak a problémáról. If you're rich in America, Tehát, hogyha gazdag vagy Amerikában, you don't have the answer nincs válaszod erre, because you're too comfortable, mert túl komfort az életed. right? And so what you've got is a bunch of Ami itt van, mega billionaires ott vannak ezek a mega milliárdosok, that are very successful in akik nagyon sikeresek America, Amerikában, but they don't have an answer or de nincs válaszuk. solution to the 13-year-old Nincs megoldásuk a 13 éves lánynak a kérdésére. girl. The solution to the Én elmondom, mi a megoldás. question was Bitcoin, A bitcoin. right? And Warren Buffett and Charlie Munger És a Warren Buffett és a Charlie Munger, can't allow themselves to understand that because ők nem engedhetik meg maguknak, hogy megértsék ezt, because they're so successful, mert annyira sikeresek, they don't need to open their mind to őnekik nem kell megnyitni az elméjük az ilyen and dolgok embrace a felé, new idea. és hogy újabb ötleteket befogadjanak. If Warren Buffett woke up tomorrow Ha holnap, ezt nagyon figyeljetek, holnap fölébred, and his bank seized all of his assets, és a bank elvesz tőle minden
pénzügyi értéket, and they were devalued to zero. és értékeli nullára, And he was a pauper. And his neighbor, the Uber driver, was és az ő szomszédja, aki csak egy Uber sofőr, walking around mászkál körbe with $100,000 worth of Bitcoin 100 000 érték dollárú bitcoinnal on a hardware wallet. egy hardware walleton, Warren would say, akkor Warren lehet, hogy azt mondaná, "What is that again? mi is ez valójában, mondjad? Explain that to me. Magyarázd csak el nekem. What do you mean? Mit gondol? My government, my bank can't steal." Az én kormányom nem lophatja tőlem a my vagyonomat? That's a pretty good idea, Ez egy elég jó ötlet. right? And so I think that when you're a refugee from És én azt gondolom, amikor te menekülsz fleeing Iraq or you're a Irakból, crossing the border, vagy valahol menekülsz a határon keresztül, and when you try to go through an airport and vagy a akarsz hostile átmenni regime egy reptéri ellenőrzésen, steals all your money and seizes all, ahol mindenedet amúgy ellopnának, hát Tigrisnak is már hosszú volt ez. Már megunta. Remélem ti nem unjátok, mert én szerintem minden egyes szót oktatni kéne a suliba. Tehát, visszatérünk, all your gold. nem bírod átvinni ugye az aranyadat se a ellenőrzésen, When you have to flee your 1,000 acre or 10,000 acre farm and vagy amikor el kell menekülnöd a több ezer hektáros vagy 100 hektáros birtokodról, Africa because a hostile mert regime Afrikában vagy, és már jönnek megint a fegyveresek. decided it was illegal for people like you to own land. When that happens, you become a believer Tehát amikor ez megtörténik, akkor elkezdesz hívő lenni a bitcoinban. in a non-sovereign store of Egy olyan nem szuverén érték megtartó eszközben, mint amilyen a value bitcoin. crypto asset network. Vagy egy legerősebb kriptó hálózati csatorna, Which is what Bitcoin is. ami a bitcoin. The people that came to this country, the Huguenots, the settlers, the colonists, I think they understood it. I mean, they had all their property seized from that. Tehát ugye azt gondolom, hogy azok, akik annak idején Amerikába idejöttek, ők ezt megértették, mert ők látták azt, hogy a kormányok hogy vették el And mindenüket, from wherever they came from. mindegy, hogy honnan jöttek. And their idea was, here's a place where I can own something and people És itt egy ötlet, ahol én birtokolhatok valamit, might not steal it from me. és senki nem tudja elvenni tőlem. As soon as they got here, people started trying to steal it from them again. Right? That's the human condition. És ugye sajnos ilyen az emberi természet, ugye, hogy bármit jönnek és hoznak magukkal, akkor azt el akarják venni tőlük. Just slower. Csak lassan. That's why they kept going west. It's like, I got to go west where there's no politicians to steal it from me. És azt mondja, igen, muszáj még nyugatabbra menni, olyan helyre, ahol nincsenek politikusok, akik ezt el akarják venni tőle. Right? And that's a pretty powerful driver. So I think that the conclusion is people that are comfortable, they're fat, dumb, and happy. Tehát ugye ebből a konklúzió az, ugye a következtetés, hogy azok az emberek, akik kövérek, gazdagok, boldogak, In the United States az Egyesült Államokban, are going to continue to reject new ideas azok folytatni fogják, hogy elutasítják ezeket az új ötleteket, like crypto assets, olyanokat, mint kriptó pénzek, like Bitcoin, vagy bitcoin, because they don't have to. mert egyszerűen nincsenek rá kényszerülve. If I don't have to Hát, hogyha nem muszáj nekem ezt megtennem, embrace a new idea, tehát egy új ötletet elfogadnom, when I get to a certain age, I won't. akkor eljutok egy bizonyos korba, akkor már nem is fogom. And that is as old as the Thomas Kuhn structure of scientific revolution. Tehát a tudományos forradalom könyvben ugye ezt már megírta az egyik úriember, Paradigm shifts only get a paradigma váltás csak akkor embraced in történik, times of war, amikor háború van,
or when the old guard dies. vagy amikor a régi őrök meghalnak. If you want to introduce a new idea, Ha akarsz egy új ötlettel you need a előállni, war. akkor vagy háborúra van szükséged. Wars kind of work because if we're fighting a war and I introduce an airplane and I drop Ugye, hogyha háború van, és én mutatok vagyis létrehozok egy repülőt, a nuclear bomb on your és ledobom a nukleáris bombát a fejedre, head, then you stop rejecting air power akkor már elkezded elutasítani azokat a dolgokat, ami and you stop rejecting a háborúhoz atomic vezettek. weapons. You embrace the reality that Tehát you ugye egyszerűen szembe nézel a realitással, they do work and maybe you need to figure it out. hogy másképp kell megoldanod, hogy ezt hogy akarod Wars elérni. work, but absent a war, people just have to, they just have to pass on because they're not going to embrace the new idea. So you talk, De sajnos ugye, mivel nincs háború, tehát ugye nem sajnos, tehát nem így mondta, hanem a háború hiánya nem készteti az embereket az új ötletek what about elfogadására. Charlie Munger? And Charlie Munger gave the famous rat poison Ugye a Charlie Munger mondta azt, hogy a bitcoin ugye az a patkányok mérge, speech, right? He actually gave two speeches, and the second one he mert hallottam én két beszédjét said, is, no, I didn't say it was poison, I said it was rat poison. és nem mondtam, hogy méreg, hanem én azt mondtam, hogy patkányméreg. So you're saying that he's in the middle of the system. Was he disingenuous? Was he dishonest? Or was he Azt mistaken? mondja, ő tulajdonképpen ilyenkor most hazudott, nem volt tisztességes, vagy egyszerűen csak információ hiánya rendelkezik. If you don't spend, first you have to have an open mind and say, is it possible that this works? Tehát először is azt mondja, hogyha bármi új megjelenik előtted, akkor nyílt szemlélettel kell nézned, hogy nézzük, lehetséges, hogy ez működik. And then second, you have to spend somewhere around 10 hours. És a másik, hogy rá kell szánnod 10 órát, hogy tanuljál róla. To understand it. I just don't think he has an open mind. I És én azt gondolom, hogy ő nem elég nyitott szemléletű, don't think he spent 10 hours. és nem gondolom, hogy ő fogta és vette a fáradtságot, hogy 10 órát tanulmányozza a bitcoint. Right? I mean, it's not uncommon, right? People in their És 80s, ez nem egyáltalán furcsa, ugye, hogy a idősebb személyek már nem tudnak nyílni az ilyen dolgok in their felé. 90s don't generally embrace the wonder that is the Unreal Engine or TikTok. Or Ugye, Alibaba. nem igazán használják az Alibabák, vagy a TikTokot, vagy hasonlót. I wouldn't, again, if they were private citizens, I don't criticize private 80 and 90-year-old octogenarians and Tehát semmi bajom nincsen ugye azok az emberekkel, akik idősek, ugye 80-90 éves korúiak, and the like for not embracing hogy nem tudják elfogadni ugye ezt az új digitális világot és the a new cool kriptovalutákat. thing, right? They don't have to like, you don't have to like drone races, you know? Igen, nem kell neked azt mondja szeretni a drón versenyeket. You know, my father doesn't have to like drone races in his 80s. That's fine. Azt mondja, az én apukám ezeket szokta figyelni 80 The évesen. point is, if you're going to tell people how to invest hundreds of billions of dollars, De a probléma ott van, hogyha az embereknek azt mondod, hogy több 100 milliárd dollárt hogy kéne befektetni, trillions of dollars, and vagy you're billiókat, going to give advice to a 13-year-old és egy 13 éves lánynak kell tanácsot about how adnod, she cannot be poor hogy hogyan ne legyen szegény utána ő, or not starve to death. vagy ne halljon éhen, I think that then you have to actually study these things. And akkor tanulmányoznod kell ezeket a dolgokat. the elephant in the room is everybody in the world is facing inflation. Azt mondja, az elefánt a szobában az, hogy per pillanat mindenki a világon tapasztalja az inflációt, Everyone in the world is facing counterparty risk. és mindenki érzi azt, hogy a rizikó, amit nem te vállalsz, hanem egy másik párt, ugye ebben az esetben a bankok. Everywhere in the world we're losing faith in governments, Tehát kezdenek az emberek elveszíteni a bizalmukat a kormányokba, banks, and a bankokba, currency. és lassan a valutájukba. The solution A válasz erre, a megoldás, is a bank that isn't run by
a bank, amit nem politikusok vezetnek, that isn't és semmilyen korrupt személyek, subject to the whim of a government that is incorruptible, amely teljesen korruptmentes, that allows you to be your own bank, ami engedi neked, hogy te saját magad bankja legyél, right? And that is a message that's getting out. és ez az üzenet, ami megy így ki, We just need to keep beating the drum on that. és igazából nekünk csak annyi a dolgunk, hogy igenis verni a dobot addig, amíg ezt föl nem fogja mindenki. It is, I think, the most important economic opportunity / Én azt gondolom, hogy ez a legfontosabb gazdasági lehetőség issue / technology of our time. per pillanat a mai I időben. got a question for you. A guy here asked a question, but for me, I kind of want to go through this and then I'll go to this super. Én azt gondolom, hogy lassan kezdődik az ebéd, én ezt leállítom, szerintem lesz ennek egy akkor második része, mert még elég hosszú, hogy ne legyen túl hosszú, nekem is már lassan elmegy a hangom. Én remélem, hogy tetszett. Tudjátok, hogy én soha nem mondom azt, hogy iratkozz fel, meg így, meg úgy, de szeretném most a visszajelzésekből látni azt, hogy akarjátok-e a második részt, hadd lássam, hogy mennyi like és mennyi dislike fog erre jönni, mert ez alapján eldöntöm, hogy akkor folytatjuk ezt, vagy sem. Én bízom benne, hogy tetszett. Az én véleményemet elmondtam, ugye, és tudjátok, nem vagyok pénzügyi tanácsadó, ezt mindenféleképpen el kellett mondanom, és tulajdonképpen Isten áldjon mindenkit, és csak óvatosan a coinok világába. Sziasztok!